a Klassz FM-en. 6 óra múlt pontosan 10 perccel, jó reggelt kívánunk mindenkinek. Hello Feri, hello Jani. Hello, srácok. Drága hallgatók, itt vagyunk. És szerda van, kicsit itt legalábbis Pesten esik az eső. Nem már. Úgyhogy nem. De délután már nem fog. Nem fog. Nem lesz. Szakértő honlap alapján délután már nem fog. És most is azért csak ilyen kis szottyogos ilyen. Pont annyira, hogy idegesítsen. Igen, legalább akkor valami komolyabb eset. Viszont nincs hideg, tehát nézzük a jó oldalát a dolognak. Ugye mindig időjárással kezdünk reggel, hát ha valaki most indul, hideg nincs. Legalábbis. Az nincs. 8-10 fokon. Azzal nincsen semmiféle probléma. És hát ilyen szerda sem lesz ebben az évben már több, úgyhogy a mai nap az, amiből már nem lesz, mert keddünk még lesz a jövő héten, amikor dolgozni fogunk, ugye, akkor lesz a best of napunk, de ilyen jellegű szerdánk már nem lesz, mert a jövő héten szerdán már, Kari. Igen, jövő héten szerdán már 24-e van, úgyhogy hát vége. Vége az életnek, mármint abból a szempontból legalábbis, hogy... Igen. Én még vártam volna egy kicsit. Igen, még egy kis időt adjunk magunknak. Nem sok pár év azért még van bennünk. Igen, úgyhogy hát legalábbis munka szempontjából. Igen, egy hét múlva ilyenkor gyerekek már. Muszáj lesz egy kicsit pihenni. Uh-huh. Úgyhogy vége, igen. 24-en vannak, akik még dolgoznak? Biztos, nem? Biztos vagyok benne, biztos. Hát ugye azt hiszem, hogy délig nyitva még vannak még az üzletek. Most igen, az utolsó rohamot még mindenkinek ki kell bírnia. Még gyorsan berohamoljon valaki 11:30-kor, hogy vaciláljon, hogy vajon 107-es vagy 138-as képátmérőjű LCD-t vegyek ott arra. És akkor majd nyilván ott fog mellette malmozni a szerencsétlen, bár nyilván szegény, inkább így mondom, szegény eladó. Menjél már haza. Hát, igen, nekem is van család. Karácsonyozzál már most már, menjél már, igen. Hát ez lesz, gyerekek, igen, aztán szépen lassan túl vagyunk rajta, mindenki lenyugszik, így nem? Van. És akkor vége az őrületnek. Már jó lesz egyébként. Mi van a városban, az elképesztő. Ezt nem is értem. Mindenki vásárol, ugye? Ilyenkor ez történik. Így van. Hát igen. Ja, hát mindegy. Március 15-től meg már nem fogunk vásárolni. Persze, nem össze-vissza. Úgyhogy így alakult. Ez van. Leadtátok már a listát, hogy mit szeretnétek karácsonyra? Nyugalmat. Igen, leginkább egyébként tényleg nyugid. Tehát még egy kis fiút, és lőn. Igen. És meg is kapod. Egy keveset síró gyereket. Jó, de az már nem ért. Az, az már be van varva. Az már be van csomagolva. Élő bőrkötés, az már arra nem értett, valami mást kell írjál. Én nem kértem most semmit. És nem is kapsz ilyenkor? Hát valamit biztos, de én nem nagyon szeretem ezt. Én várom. Igen? Magyar, nem tudom, most az ajándék része sose érdekelt. Most először, hát ha eltalálja valaki, hogy mit szeretnék. Ennyi év után. Nekem ritkán van ez. Ugye? Igen, és most olvastam egy felmérést. Most olvastam egy felmérést, hogy az a tuti, ha megkérdezed. Szerintem is. Én ebbe hiszek. Hete próbálom a Vikit megkérdezni, de nem mond semmit. Kicsit élvezi, hogy találjam ki. Azt látom az arcán, hogy élvezi, hogy szemben. De ugyanakkor meg, ha nem csípsz bele, tehát ha nem találod el, akkor csalódott lesz. Tehát az a felmérés, hogy a karácsonyfa alatt ezt a játékot szinte mindenki eljátsz, hogy nem mondom, találd el, de akkor a legboldogabbak, ha te megkérdezted, és tényleg azt kapja. Igen. Hiába vehetsz, sőt, van még egy érdekes dolog. Ha veszel egy nagyon drága kasmír pulóvert, most mondtam valamit, egy jó kasmírt. Ó, basszus, elmondtad, hogy én mit szeretnék. Igen, kasmír. De várjál, ha azt gondolsz, hogy hát egy ajándék, nem ajándék, veszek hozzá még mondjuk 2000 forintért valamit, akkor az agy az átlagol. Átlagolja a két összeget, és akkor kaptál egy közepes ajándékot. Ha csak a pulóvert adod, ami nagyon drága, akkor azt mondja, hogy milyen drága ajándékot kaptam. Te ezt elhiszed? Igen. Hát, furán működnek. Furcsa. Én rajta azt látom, hogy direkt nem mond semmit. Aha. Az a talált ki. Próbára tesz, mi? Hát, ha majd most beletrafálsz. De nem fogok. Már érzem. Olyan béna vagyok ajándékokban, hogy az valami elképesztő. De nincs is ilyen sejtetés, hogy mit tudom én, néztek együtt egy honlapot, valamilyen, mit tudom én, internetes piacteret, vagy katalógus, vagy ilyesmi, és hát ennek örülnék. Micsoda táska. De jó lenne, hát nincs, azt meghallanám, de nincs. Én elég nincs direkt módon szoktam ezt jelezni. Igen. Ráutalom? Na mondom, ha valaki szeretné meglepni karácsonyra, idézőben meglepni anya, akkor például Lakatos Péter Kettlebell című könyvének nagyon örülne, illetve itt az új Leander Rising album most megjelent, nem tudom, megvan ez még? Ja, még nincs meg. Tehát, hogy és akkor így finom, akkor lehet könnyű, hát az jó. Négy dolgot, megkapsz egyet, és akkor megvagy. Én utálok nem örülni karácsonykor. De és akkor neked az az izgalom, hogy a négyből melyiket kapod meg? Mert ha nem tudod, azért az izgi. Az van, hogy a negyediket két ünnep között megveszem, ha nincs. Én öreg vagyok már a meglepetésekhez. Nem már. De mert tudod miért? Tudod miért van ez? Mert a meglepetéseknek a 70% általában vagy kicsi, vagy nagy, vagy nem használom, vagy nem annyira tetszik, vagy
Tök jó. Most nem kifejezetten... Ha a kicsi, én átveszem. A kasmír pulók. Szóval, hogy így ez a majdnem beletrafálok. De most nem csak arról beszélek, hogy mit tudom én, hogy ki, mert azért a Viki általában eltálja, hanem a tágabb család. Aha. És akkor mindig inkább megmondom, ez a könyv jelent meg, ezt olvastam el szívesen, egy ilyen pólónak örülnék. Nem nagy így dolgok, van. Tehát általában könyv, zokni, meg póló. Tehát nem most kérek, nem az érték, abszolút. Igen, nem kérek nagy dolgokat, még nekem talán így nehéz is mit venni, de hogy így, és akkor én sokkal jobban örülök, ha nem meglepetés, viszont azt beletalál. Kapom, mint hogy rohadtul meglepődik, és... Hát, de kiveszed az és tudod, ez van, hogy így kicsit megfajtsz, és akkor így tudod, valaki valamivel nagyon meg akar lepni, és aztán hát ez régen volt, most már azért a család is tudja, kapsz egy olyan pulóvert, hogy így soha. Rénszarvasos zenélős. Na például, na. De például igen. De az nem volt jó, a rénszarvasos zenélős. Hát azon röhögtem, de hát annak nem az a cél, hogy ezt sokszor felvegyem. Az vicces volt. Ha nagyon nyomott elől az zenélős része, akkor nem. Az vicces volt. Akkor nem. Inkább ne legyen meglepillet, de legyen jó, mint hogy baromira meglepődjek, de aztán a büdös életben ne használjam többet, vagy ne olvassam el azt a könyvet. Tehát én azt is rosszul vagyok, és nem azért, mert én nem örülök neki, mert sajnálom, mert elment, kutatta, utána ment, kiadott rá 3000 forintot. És így fölrakom a könyvespolcra, és tudom, hogy büdös életben nem fogom elolvasni. Érted? Aha. Akkor inkább azt mondom, hogy figyeljetek, megjelent 3 könyv, ebből valamelyiket. Alig várom, hogy megkapjam. Uh-huh. És örülök neki, és már várom az estét, hogy tudjak olvasni. Igen. És kevésbé lepődtem meg, de tök jó. Ezért jó a könyv. Érted? Könyv nekünk, illetve egy új olvasó szemüveg már hozzá. Lássuk is. Hogy lássuk bizonyosan. Szóval én inkább ezen a vonalon megyek. Én igen, én szeretem finoman leadni. Aha. Meg azt is szeretem, ha leadják. Nem direkt nem mi? Direkt nem mond semmit. Praktikusak is jók egyébként. Érted? Na. Megkapod egy évre előre, a 40 fölötti vitaminodat. Egyébként. Hát basszus, egyrészt drága, másrészt meg az biztos, hogy elfogy, nem? Egy éves poklén, fok, vagy ízi adag, mit mondtál? Fokhagyma kapszula. Ja, ilyen vitamin adag. Hát az... Szép, jaj, de tudok örülni. Már be is veszek egyet. Gyerekek, én úgy vagyok, hogy egy gyereknek legyen meglepetés. Az egész az róla szól. Tehát mi, amikor gyerekek voltunk, olyan áhítattal álltunk a karácsony előtt, neki legyen jó, neki legyen kerek. Én meghúzódom ott a sarokba egy kis könyvecskével, aminek én örülök. Nem kell már. Aha. Tehát, hogy nekik, tényleg nekik legyen jó. Az ember azért csinálja, hogy szinte azért csinálja. Nyilván együtt lenni család tök jó. Nem, óriási káosz mindig. De hogy közben nekik legyen jó. Nem? De jó, nekem is. Tessék? Nekem is. Azok kicsit, a szép meghitt pillanatok. Hol? Ja. Magdika a papának a bal combjára, Janika a jobb combjára, és akkor fussunk neki ötötszőre, amelyikből az angyalnak. Hamis volt, de ki miatt? Hát miatt, tehát volt Edlesz, nem mondja senki, nem tisztel. Én azt is bírom. Kis bénázás a falat, kis éneklés. Már nagyon akarod nyitni a csomagokat, de még mindig éneklek. Igen, még ezt el éneklek. Ne jött hozzátok. Látod, de a mai napon is tudod, bár hamisan. Igen, hát teljesen. Egyébként tényleg, ma a szöveg még mindig megvan. Az igen, hát azt mindenki tudja. Az, abszolút. Szóval így, nálatok meglepi? Valami kis meglepi mindig, nem? Nagyon, én nagyon várom. Igen? De én most ráutaló voltam. Na látod, te is leadtad. De nem konkrét, tehát így csak így terelgettem, nyomogattam, érted, arra felé a családot. De még te leragasztottad én etiket Cetlikkel a lakást, minden szobában ott volt. Cetlivel, nagy A3-as papírral kiraktam. Tehát most így egy kicsit izgulok, hogy most idén sikerül eltalálni, mert eddig nem sikerült anyuka. Mindegy, és már ilyenkor hallgat bennünket, gondoltam, szólok neki egy drága asszony, de hogy tényleg az azért az jó, hogy kicsit behatárolod, de azért hagysz egy mozgásteret. De az mind jó, a praktikus, amit elmondtatok, az is nagyon jó, de én várom most meg akarok nagyon lepődni. Na, aztán lehet, hogy fordítva fogok nyilván a srácok. Látom, ma úgy mész neki, hogy most nagyon most jó lenne, valami nagyon meglepi. Jó lesz. Eddig igen. Is nagyon jó volt, mindig az együttlét, meg a nyugi, meg ezek. Olyan de most valami jó meglepi. Na, te jó. Ha látom, hogy a gyerekek betűzik kint a cetlit, vagy bent a szobába, ahogy a kis soma olvas, hogy Nuno betten zourt signature. Enne négy. Már nem veszünk több gitárt. Már nem fér el. Nem kell. Nem kell. Hoztam nektek meglepetést. Na. Te jó fej vagy. Afrikára. Nem Afrikára. Ízlet. Hát megbontottam, mert szomjas voltam, megmondom őszintén. Képzelj, tudod mi ez? Milyen gyümölcs? Jó, majd nyilván rá van írva, el tudod olvasni. Guava. Guava. Nem szeretitek? Nem, hogy nem. Nem ittál? De tudom, ilyen édes, nagyon édes. Az. Az. Tegnap volt Afrikában. Tegnap találtam. Ettünk kint.
az a mindig egy kicsit ilyen kásás, ilyen szaltesős. Igen, igen, de üdítőnek is nagyon jó, és az volt tegnap, hogy így mentem bevásárolni, és megláttam, és eszembe jutott az egész Afrika. De amikor így egy perc alatt átrohan rajtad, mert én nem vagyok ilyen nagyon múltba révedő, és ja Isten, de jó lenne megint ott. Megéltük, jó volt, nagyon szerettem, de nyilván hazajöttél más érzési. Ránéztem, és így berobban minden, hogy milyen jó volt veletek sétálni délutánonként a parkban. Jó volt, milyen gyerekek. Jókat kirándultunk. Jó volt az az Afrika. Tél, nem? Zseniális volt. Együtt nem is mozogtunk, de mint környezetváltozás, de egész azért az egy jó, jó sztori. Ha van poharatok, akkor adok nektek szívesen. Nagyon finom. Merre voltál vásárolni? És ez teljesen piac? Cukor, és mi az tartósítószermentes? Megőrülök. Jó, de ne igyál bele, mert mások is akarnak. Nem. Jó? Csak mert láttam, hogy ahogy elvettem. Beleiszom, illetve a többit kiöntöm, ha már nem kérem. Mindenki. Mi ez a szar? S van kint sonkás és tarjás szendvics, még választhatsz. Egyébként képzeljétek el, hogy a Jani szokásos karácsonyi jó tevését megtette velünk. Mert ezt srácok. Évközben is érezzük, hogy szerez bennünket, de nincs ilyen manifestálódás, hogy szendvics van. Ritkán. Így van, de hát most sokkal. Bocsássát, azért mindennek van határa. Egyszer van karácsony. Így van, most megmaradt, mert hogy hívják, nem került annyiba a parkettázás, mint amit gondoltam. Tegnap elmentek egyébként a mesterek, úgyhogy végre visszakaptuk a lakásunkat, és az ő esetükben, akik tegnap elmentek, egyáltalán nem túlzás a mesterek kifejezés, hála jó Istennek, ők már a második garnitúra voltak, náluk belenyúltunk a tutiba, megelőzőekbe, meg a kakiba, de hogy az már a múlt, és a tegnapiak azok úgy mentek el, hogy basszus, elégedettek vagyunk, és azért ez nagy dolog. Az ő telefonszámokat elmentettem. Nem égettük el rituálisan. Mit csináltak? Parketta, fényezős lakkozás, így van. A régi, jó öreg parkettából csináltak egy nagyon-nagyon újnak tűnő és nagyon szép kis parkettát, úgyhogy nagyon elégedettek vagyunk. Én azt mondom, hogy a szaki, az igazi szaki, az kincs. Aha. El kell menteni a nevet, telefonszámot. Jó, azért egy fél évet várja, hogy puposodik-e. Ja, tudod, parkettánál az idő nagy tényező. Úgyhogy, de hálásak vagyunk nekik, jó fejek voltak. És ők ilyenkor mondanak valamit az előző csapatra? Na, hát figyelj, bejöttek, benéztek a szobába, amit az előző csapatra, és azt mondta a srác, hogy hát ez se parkettás rakta. Ott így fogta egy fejmondat. Mondta, de, vagy hát legalábbis annak álcázta magát. Azt mondta, jobban értetek hozzá, mint én. Maradjunk ennyiben. És ez igaz is, de olyan sokat nem. Lehet, hogy egy álparkettás csapat volt nálam? Szerintem ők is értettek hozzá, csak picit siettek. Csak rohan sokkal-sokkal megrendelés egyébként, igen. Hát most mit csináljuk? Végezni akartak, neked akartak jót, hogy karácsonyra már be tudj költözni. Igen, csak az, ilyenkor nem tudom, hogy ki jár jól. Az, aki az elején van a hosszú sornak, a hosszú tömött sornak, a közepén vagy, aki a végén van. Aha. Hát én nem tudom, hogy mi hova estünk, de hogy nagyon sietősek volt. Sietősen mentek. Visz lehet mindenki kérdés, ja, ezt már nem hallottam. Fizette? Mit? Rendes, igazi. Persze, ilyen búcsójáték volt, hogy ezért. Ha viszont nem látásra ez van. Igen. De ők most a tegnapiak között nagyon patentek voltak, hála Istennek. Igen, viszont nekik nem fizettek. A szakmai fiú mesterei, de. Fiatalok? A fiatalok, ráadásul fiatalok. Fiatalok, akik közül mondjuk az egyiknek az édesapja az idősebb generációhoz tartozik, nem régiben meséltem is róluk adásban, vagy nekem nem mondják, mert a csomagolatokhoz húzzunk innen, és mondta tegnap a srác, hogy amikor ezt meséltem, ezt az esetet, itt már reggeliztek a konyhában a faderral együtt, és megböktek egyeket, és ott egy, hogy rólad beszélek. És de röhögött rajta, jó arc az övé. Na jó, van, akkor jól lett, végeztek. Hála is akkor. Úgyhogy nekem ez már elég komoly karácsony jelent. De az a lakaros Péter könyvben, Leon Gulyabunk. Anya! Azt írja, hogy hallgatunk, hogy dobogókön brutális köd van, 7-8 méterre látott távolság, gyerekek, mindenki menjen óvatosan. Az legalább egy kicsit olyan, mintha havas lenne. Igen. Táj, mert úgy sem látod, érted? Igen. Gondoljatok rám majd otthon december 21-én a 12 fokba. Hogy még azt én ősznek nyilvánítanám, és januártól mondanám a telet. Nézzétek majd meg, hogy annyi lesz egyébként tényleg. Aztán nyugalmat szeretnék írja valaki, ezt Anna, te írtad? Hát, vagyunk ezzel egy páran. Vagy így írta, igen. Gyerekek csak óvatosan, gyerekek is hallgatnak, nem mondtunk semmit, még nem a karácsonyról igazából. Semmit az égvilágon. Nem. Nem kell aggódni, mert nincs miért. Nincs miért. Igen, az M3-as autópályán valaki dudálgat Mezőkövesd mellett egy kamion elhaladása közben. Köszönjük szépen. Hát ez is nagyon fontos információ volt. Jól van. Hogy ég a kamion, mondjuk. Akkor mondjuk elég fontos, igen. Tényleg egy hét múlva ilyenkor még alszunk, az jó.
gyerekek. Azt mondja, fél hét fél van hét. Nálam a gyerekek hétvégén, vagy ha nem kell menni ilyen szociális intézménybe, akkor egy 9. 9 ilyenkor csönd van? Csak mondanám, ugye szombatra esett a múltkor a Mikulás. Tudom. És akkor pénteken takarítottuk a csizmákat, kifényesen kiraktuk, mondtam, hogy gyerekek, holnap szombat, apa is itthon gyönyörűen alszotok. De jó. És amikor megébredsz 9-kor, vagy 8:30-kor, átjössz apához, és így bebújsz apa és anya közé, mert azt tudod, az, uh-huh, a család az milyen roncsi. Legyen alibim. Meg volt ez. Miért nem nyúlok anyához? Ha megint itt vannak a gyerekek, ha látod, most zavarjam el. Most mit mondják? El tudjuk intézni másként is. Soma 6:15. 6:15 jött. Soha, de soha. Hat. Apa, szerinted jött már? Mondom, biztos, hogy nem. Ide lefekszel, mert ha csak kiteszed a lábad a nappaliba, a Mikulás biztos, hogy nem jön ide. Ez 6:15-kor, 6:40-ig. Apa, ugye most már itt van? Hát mondom, gyerekem, ránéztem, hogy 6:40, mondom, ne, szombat van, aludjunk már, kérlek, tényleg. Mondom, még mindig nem, mert nem hallottam, hogy csámcsog a sütivel, és a Mikulás ugye csámcsog és lizé szürcsöli a teje. Hát valamit mondani kell, érted, hogy te tudod, hogy nincs még itt a Mikulás. A Mikulás nyilvánvalóan már megérkezett, de mondom, hát ha még egy fél órát tudunk, és akkor 7:02 volt az, amikor. Amikor újra. Úgyhogy a karácsonyt is ugyanígy gondolom. Én nem tudom, hogy csinálják, hogy hétköznap alig tudod őket felkelteni, hogy menjenek óvodába, és 8:00 akkor könyörögsz a gyereknek, hogy kelje már föl. Szombat reggel meg 7:30. Ting. Apuci, anyuci, fönn vagyok. Hú, de jó. Hú, de jó, én még nem. Hú, de jó. Na, akkor most aludjál vissza, vagy nagyon nagy baj lesz. Hát, már nem vagyok álmos, addig játszom. Jó, persze, játszom. Játszottam, tudod, eltett 3 perc. Ja, igen, már kész is vagyok. Kész vagyok, reggelizünk. Hogy? Hétköznap meg 8 órakor olyan sértődötten néz Vikire, amíg föl kell kelni, és óvodába kell menni, hogy ő még aludna. De ezt hogy csinálják? Nem tudom. Érzik a hétvégét? Vagy érzik, hogy te otthon vagy? Vagy mindkét szülő otthon van? Vagy honnan tudja? Miért nem tud aludni hétvégén mondjuk 9-ig? Hétköznap simán? Igen. Egyszer megnézném, hogy szerdán nem keltem föl, mert 4:10-kor úgy kéne bemenni hozzá, hogy most már azért úgy ébredjen föl. Hétvégén meg tényleg? 7:30. Hát megérzi, hogy otthon vagyunk szerintem. Igen? Megérzi, hogy igényled a társaságát, hogy gyere. Igényled? 9-től. 9-től nagyon igényled, csak nagyon. Addig nem. És hogy Jézuska érkezésének van egyezményesített jelenállatok? Valami, hogy hívják csengetyű, megszólal az Ave Mária. Nem, apos orri. Szürcsöri a tejet. Nem jó sikerült kikötni a fáj, gyerekbe, Feri. Igen. Hallod, csak szürcsöri a tejet, ne apos, az csak én taknyos. Van ilyen kis harangunk, amit így meghúzunk, és akkor az harangozik a Jézuska, és az a jel, hogy akkor megtörtént a fagyújtás, és akkor oda megyünk a fához, megöleljük. Miért gyújtjátok fel a fát ezért? Mert úgy iszkim. Vettem egy poroltót, ki akarom próbálni. Rossa, gyertek, itt a Jézuska, még ortal is kell. Rajoskodunk itt. Szóval ilyen csengőt húzunk, és akkor az úgy mindenkinek, a ház bármely pontjában van, akkor oda. Csengőt húztok mire? De se... Ja, hogy na, úgy, ja, meghúzzák. A makkomra. Ja. Nem az egyiktől, igen. Megjött a Jézuska. És anyosom meghúzza aztán. De mondom, hogy nálunk jó a karácsony. A mama nagyon jó fej. Mama nagyon nevetsz. De mama jön billentse rajta egyet. Szóval ez így történik, kis csengő. És akkor tudjuk, hogy félreverték a harangot, menni kell oltani. Nekünk is egy ilyen kis üveg csengetyű van. Ez a csengetet, mivel ez a klasszikus ilyen. És az. De az mindig. Most mondjuk nem költözés, nem tudom, hogy hol van. Tehát, hogy majd lehet, hogy valami más fogunk. Hát, hogy effektbe letöltöd, ezt megnyomod. Jó, persze. Vagy mit tudom, hogy App Store-ból, vagy valahonnan. Azzal csinálunk zajt, tudod. Simán. Kötkürtel. Na jó, van, hogy állunk játékkal? Egy-egy. Jelen pillanatban. Nagyon éles, ugye, mert univerzum császára a világ mindenség királya. Ó, tényleg. A legnagyobb herceg. A galaxis uraiért. Azaz. Bizony. És egyelőre nem állunk túl jól. Talán könnyebben tettük fel az egész évet. Erre az egy hétre. Nem baj, még csak szerda van. Még van 3 nap. Úgyhogy még bármi lehet. Egyébként meglehetősen, hogy is mondjam, csak hogy szoktak ezt mondani, hogy diszkriminatívak vagyunk, mert azt mondtuk, hogy a galaxis ura, de lehet, hogy úr nője lesz. Tehát, hogy ezt nem is mondtuk, nem is kalkuláltuk bele, hogy esetleg nő fog minket megverni. Nem ő lesz az, aki, hanem a hallgatóknak adjuk oda, hogy ők nyertek meg minket, vagy vertek meg ebben az évben. Igen. Mert most nem ember nyert. Képes lesz? Nem, hát pénteken valaki mondjuk behúzza, és ha kikapunk, akkor a hallgatók a galaxis urai és császárai, mi pedig valahol a tejútrendszer szélén leszünk majd. Vagy ha mi nyerünk, akkor viszont ugye mi vagyunk. Hát, az jó, végül is. Nem. Egy kis bolygón húzzuk meg magunkat a világűr legsötétebb szegletében. Igen. Ha veszítünk.
Úgyhogy ez lesz. Jó, úgyhogy lehet jelentkezni játékra. Nyilván azok, akik nem játszanak túl jól, azoknak örülünk elsősorban. Így van, indítsd már, gyerekek jelentkezzenek. Igen, igen, igen. Nagymamák, nagypapák is azok, akik csak ezt a négy szót ismerik, mindenféleképpen írjanak nekünk SMS-t. Jó, meghallgatjuk Ákos híreit, ami a tegnapi hírek után felüdülés lesz, és aztán jövünk, igen, a hírek után. Ez itt a Morning Show, a Klassz FM-en. A Klassz FM-en. 10 perc múlva pontosan 7 óra, jó reggelt kívánunk mindenkinek, itt vagyunk. És játszunk is, ha minden igaz, mert hogy már itt is van a játékosunk. A verhetetlen rádiós trió felkészült a harcra. Egy műsorvezető, 4 tiltott szó. Fekete, fehér, igen, nem. Felkészültél? Jól gondold meg a választ. Halló, jó reggelt! Jó reggelt, sziasztok! Szia! Szia, ki vagy? Dénes vagyok. Szegedről, igen. Szép hely. Dénes. Dénes Szegedről. Mit csinálsz ott Szegedem? Hát én még itthon élek a szüleimmel, mert itt tanulok Szegeden, és ma fogok éppen vizsgázni egyet, szóval gondoltam, hogy előtte szerencsét próbálok nálatok is. Uh-huh. És hát, miből? Miből vizsgázol, Dénes? Patológiából. De szép szakma! Ó, de gyönyörű. Király. Az gyönyörű. Orvosnak készülsz? Igen, igen, igen. Milyen, milyennek, azt már tudod? Hát ez igazából úgy évenként változik körülbelül. Épp amit tanulunk, vagy épp ami a legérdekesebb, az tetszik minden évben, de most a gyereksebészet, ami leginkább, de hát ez... nyilván változhat még később. Az is keményem, a gyereksebészet. Hát tehát, igen, szép, a kemény. Megmentése a dolog, tehát hogy a gyerek megmentés az nyilván nagyon jó, de azért ott állsz, azt akkor igen. Vágjuk. Igen. Nem könnyű. Dénes, kivel szeretné játszani? Hát úgy hallottam, hogy Jani még nem játszott. Szűz. A hétben. Igen, játék Jani szűz meg játék szűz, ez így van. Úgyhogy akkor vele próbálnék szerencsét. Elveszed? Elveszed a szűzességemet? Hát megpróbálom. Na. Menjünk? Vigyázz, mert ő szikével hatol be. Ja. Kell a meccs, kell a meccs. Kell a meccs. Jó. Kell. Léci, ne nyomasz. Kell. Nagyon, nagyon szükségünk van minden apró kicsit. Jani, hidd el, hogy én jobban stresszelek most. Oh, az a jó. Vizsgálod meg. Na most tudod, Dénes, az van, hogy általában két dolog nem sikerül egy nap. Tehát mit akarsz jobban? A patológia vizsgát, mert akkor ezt el kell bukni. Bizonyos. Két. Szerencsés dolog nem jön össze. Nem jöhet. Vagy ezt megnyered, akkor viszont a patológia vizsga hello. Igen. Hát akkor ez gyors játék lesz. Jól gondolnád, mit tudom lesz. Na menjünk akkor, jó? Menjünk. 3, 2, 1, és tessék. Dénes, kérdezhetek? Persze, nyugodtan. Figyelj, a patológia az a kortan? Jól mondom? Jól mondod, igen. Ne arom, hogy Dénes, nem akartam itt kárőrvendő lenni, de hát, hogy kicsúszott egy kis mosolygás. Mondom, hogy kell ez a patológia vizsgálat. Egyébként igen. Érezzük, hogy ez nagyon kell neked. Nagyon sokat gondolkoztál, majd jött az igen. Jó volt. Az Isten sem mossa le rólam, hogy ezt megbeszéltük el. Az öcsém is hallgatja a Morning Show-t. És akkor mondtam neki, hogy amikor Anna visszahívott, hogy hát hallgassa, mert benne leszek, mondta, hogy ő kikapcsolja a rádiót, mert ő utálja hallgatni, hogy vesztem. Érezte, felmérte a képességedet, és tudta, hogy mire vagy képes. Jó, jól ismer, nyilván ezért a tesó. Na jól van, hát akkor szerencsés vizsgát. Az talán még összejött. Ezek után muszáj lesz, igen. Jó, holnap reggel dobjál már egy SMS-t, hogy sikerült-e a vizsga. Jó, Dénes vagyok, Szegedről a patológia megvan. Rendben. Dénes, sok sikert. Ha pót vizsgázok, akkor megint. Akkor játszunk, persze. Jól van, köszi a játékot, ciao. Oké, sziasztok. Hello. Na gyerekek, így viszont 2-1. Így is van. Úgyhogy jó van. Egy fontos győzelemmel bejebb vagyunk. Bármelyiket behúzzuk holnap után, meg vagyunk. Az nekünk megvan. Köszönjük, János, jó voltál. Jó. Hát, kemény támadás. Nem, igazából tényleg olyan, hogy Dénes kilép a lövészárokba, annyit mondta, hogy rohap.
Igen, említem. Oh, és kész. Belelép rögtön egy zárótűzbe. Igen, és gyorsan lekaszáltad. De hát ez van. Igen, de úgy, hogy a zárótűze, hogy megvolt, akkor még rá zuhan egy taposó aknára. Igen, és kiborítja valakinek az ebédjét. Igen. Na nézzük gyorsan, mi van az utakon. M1-es pedáns, írja valaki, Hegyesharomtól Bábolnáig. Kérdés, hogy az ROBG SRB kamionokra nem vonatkozik a 6-tól 22 óráig tartó előzési tilalom. Hol vannak éberék? Vagy csak a magyarokat tudják macerálni? Kérdezi egy hallgatónk. Baleset az M5-ös Szeged irányában, a 65-ös Szelvényben. Ráadásul ez egy friss baleset ebben a pillanatban jött, úgyhogy ott is mindenki vigyázzon. És hát tulajdonképpen ennyi. Egyelőre úgy néz ki, hogy nyugi van az utakon. Szépen csendben ébredezik az ország. 5 perc múlva pontosan 7 óra. Mi meghallgatjuk újra a legfrissebb híreket, aztán jövünk a hírek után. És most folytatódik a show, amelyre az ország ébred. A mikrofon mögött az éter nagy ágyúi, Sedestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Ez itt a Morning Show, Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Itt a Klassz FM-en. 7 óra múlt pontosan, 7 perccel jó reggelt kívánunk minden Morning Show hallgatónak, itt vagyunk az M3-ason Budapest felé, a 229-es kilométer kőnél egy kutyus mászkál az úton. Köszönjük szépen. Aztán M5-ös köd és eső, ezt Roli írta nekünk, gyerekek, és baleset az M5-ösön Szeged irányába, méghozzá a 65-ös Szelvényben. Ezt is most jött, ez friss. Viszonylag köszönjük szépen. Azt mondjátok, hogy a használt sütőolaj a legszebb ajándék, kösz a tippet. Te is vehetsz Vikinek egy literrel, vagy hozok én neked, az még ingyen is, hogy többet is tudok. Igen, egy reklám megy most, ez egy ilyen kampány, hogy le lehet adni a sütőolajat, az a legszebb ajándék, hát akkor egy literes, 10 literes kannával. Figyelj, úgyis az ember sokszor erőlködik, hogy mi legyen. Na, itt a falat, megoldás. Ez egyébként nem egy rossz. Együtt elviszettek abban a bizonyos benzinkútra. És leadjuk. Kézen fogva. Ez jó, hogy így le lehet adni, az szerintem. Jó. Az egy, nem tudom, hogy valaki elviszi-e otthonról, mert hogy nagyipari mennyiségben viszed, de hogy otthonról elviszed-e? Összegyűjtöd, egy ilyen 3-5 literes kanna van nálam, és szépen összeöntögetem, hogy összegyűlik, amikor megtelik, akkor besétálok, nem messzire van benzinkút, jó napot kívánok, tessék. Bár az elsőnél nem tudtak róla, hogy ők ezt átveszik. Mondtam, hogy pedig igen, mert én vissza nem viszem. Használt olaj? Használt igen, sütőolaj. Igen, mi is gyűjtjük ilyen kis marmonkannába, és azt mondja, hogy az ilyen zöld udvarokban is átveszik. Aha, ott is, de most az egyik benzinkút hálózat is nyomja. Nagyon jó. Tök jó. Nagyon jó. És mennyi literre vagy, ez hogy van? Semmi, nem, már csak le tud adni. Ja, nem is kapsz érte semmit. Ne, ó, hát már... Na most... Na, de tényleg... Hát azt hittem, hogy mit liter, valamennyi 150 forint liter. 150 forint liter, és 10 literre beállítok, kicsit felhívítom. De mondjuk, hogyha mondjuk inkább azt a megoldást választod, az se rossz, hogy mondjuk a sokszor kisütött olajba belekeversz, mit tudom én, 5 liter olajba, egy ilyen 30-40 kiló zsemlem morzsát, azt csinálsz belőle a gyereknek reggelit. Azt jó kisütöd. Tényleg. Az jó. Az, de ha fincs laktató. Na most hirtelen elgondolkodtam, hogy mi mit csinálunk vele. De hogy mi ezt így kijöntjük. A csatornában semmiképpen ne elzsírosodik tőle, tényleg a lefolyó nagyon-nagyon nagy gáz. Meghízik. Kövér lesz. Befetesedik. De tényleg azt ne. Mert utána az a gond lesz. Na hát most mágián égesetek egy gyerekek. A műanyag csőre rárakódik. Tényleg belőről. A műanyag csőre. Nem, komolyan rárakódik a falára, aztán ott, hát egy idő után azon megtapad minden, egyszerűen levakarhatatlan, lemoshatatlan lesz, és még ezek a hiper-szuper mindenféle ilyen zsíroldok sem fogják levinni. Legfeljebb hát azokban a részeken, ahol mondjuk ilyen derítő rész van. Át kell vinnem a szomszédhoz, akkor nincs megoldás. Amikor nincs otthon, akkor kijöntöm a kertjére. Jól záródó marmunkanna, utána pedig olyan mozdulat, amit láthatál már Pars Krisztiántól mondjuk egy olimpiai döntőben. Megforgatok, hogy azt már ott is van a szomszédnak a kertjére. De bele kell öntse a lefolyójába. Aha. És ha a szemétbe öntöm ki, mert ugye nem úgy főzünk, hogy 10 liter, tehát nem használunk ilyen fritőz, vagy mi azt, tehát, hogy csak maximum serpenyót, meg azért nem sok folyik el, de mondjuk a szemétbe öntöm, az jó, és hát akkor kivisse. Teszi, mert azért kevesen nem adják le, tehát akkor hova teszi a többi embert? Gyűjtsd, és akkor amikor Feriék viszik, jó, akkor tesz egy valga betűt felé. Hát most hagyjuk már ezt a gyűjtést. Szóval én értem, persze, tök jó. Megértem a molt is, meg tényleg értem. Nem jön össze belőle annyi. Nem ez a lényeg. Nem, nagyon ritkán jön belőle, tehát hogy nagyon ritkán használsz nagy mennyiségben olajat,
most már aztán végképp, hogy vannak ezek a modern fritőzők, amik akár két kanál olajjal is megvannak. Na jó, de csinálsz egy bundás kenyeret, rántottál, tehát azért ott abból megmarad egy kicsi. Azt szépen beleöntöd, egy kis töltséred van hozzá. Végigmész a zsanérokon a maradékkal. Érted? Aha. És akkor összegyűjtöm, amikor megvan a 3 liter vagy 5 literes a kannát, 3 liter megy a budiba. 1 liter. Az se rossz, mert akkor viszont akkor biztos, megy, hogy... Akkor megy a budiba. Meg van egyébként minden kerületben szerintem évenkénti gyűjtés is, tehát hogy egy év alatt sem jön össze belőle túl sok. Persze nem jó dolog, csak most eljátszottam a gondolatot, én is hallgattam ezt a reklámot, hogy vajon csinálják? Ha csinálják, azért nagyon klassz dolog, meg az szerintem adják le, csak hogy tényleg... Annyira túlterhelt mindenki, meg annyi dolgod van, hogy te még az kis üvegből, kis üvegbe, nagy üvegbe öntetet, ha azt csinálják, az egy klassz dolog. Csak hogy ki csinálja ezt valóban? Egy csinálják-e valójában? Mert például úgy is mész tankolni, ugye? Tehát aki autóval jár, az általában jár benzin. Én a kocsimba be nem rakok egy 3 literes ilyen flakonos, régi, használt olajos, gyerek által kinyitós, kifolyós, lecsöppenős. De ne, olyat kell, ami nem csöppen, ahogy én nem folyik. Azt én be nem ezt rakom egy nylon zacskóba beleteszed, magad mellé teszed, és ahogy mész, rögtön oda kanyarodsz, leadod, tankolsz, visszavesz. Ez amit az STK-val leadod a pisit, nem? Ugyanaz. Teljesen. Csak nem annyira megalázom, mint a izé a... Kis ablakon begyújtani. De az utóbbinak a gyűjtését én nem javaslom. Abból eleve sokkal több jön össze belőle, mint használt sütőolajból. Egyrészt, másrészt pedig, ha az kiömlik a kocsiba, akkor... Középsugaras, azt hát ne felejtsük el, ugye középsugarasat kell venni, és az a legjobb, amikor ülsz, várakozol, az orvosi rendelőt kinyitják az ajtót, kijön a néni a tisztával még. De Rákóczi úr, adja le a mintát, ott a WC. Másik végén... Az nagyon diszkrét, igen. Végig sétálsz. Hosszúból ilyenkor el kell pisilni a porrad. Ilyenkor az a válasz. Igen, adjam, akkor, le, akkor tessék, és pont lerakod, és pont a karimáig van. Oldjátok. Neked nincs rajta ízé? Kupak? Hát régen, de ja, régen nem volt kupak. Hát régen, ugye még nem ezek a kulturáltabbak voltak, hanem egy pézsét kaptál tetejére. Egy pézsét kaptál a pap tetejére, hogy ilyen kérdekás, ilyen kis papírpohár-szerű valamit behasítottál, és azt szépen belepisíltél, aztán leadtad a kupakos megoldást, ez már nagyon modern. Hát igen, én például legutóbb nem is kaptam kupakot. Nem adtak? Nem. Csak kaptam egy kis műanyag poharat, amiről Balázs is beszél, azt kész. Érted? STK. Tessék? STK. Igen. Ha. Nem, egyébként nem. Nem. Egy ilyen privátabb dolgom voltam, nagyon kedvesek, nagyon aranyosak voltak, de nem adtak kupakot. Nekem adtak. Megint miről beszélünk, de tényleg, a 40-es trotyik. Hallott, neked adtak kupakot. Nem hiszem el, hogy mit csináljuk, ha tényleg leadjuk-e a használt olaj a téma körül, eljutottunk oda, hogy ki hogy pisil az STK-ba, de jó. Na mindegy, egyébként nem eszembe jutott az olajról, hogy mi azért egy kicsit így vízzel felhigítjuk, így írja egy hallgató, és tényleg mi is így csináljuk, hogy a serpenyőbe egy pici víz, tudod, azzal lögybölök egyet, és akkor a vízzel együtt megy. Együtt küldöm a lefőt. Hát a meleg víz az a baj, hogy a meleg víz sem elég hozzá, tehát hogy meleg víz és mosószer kéne, de hát ez mind terheli a környezetet, nem jó. Tehát egyrészt nem tesz jót a lefolyódnak, másrészt meg ugye bekerül a csatornába, annak se tesz jót. Le kell adni, tényleg. Feri, most miért tudsz arra menni, basszus, megint kinyitod a pofonládát. Kicsoda én? Vagy Feri, ja, Feri, hát értem, hát most egyszer nem tud arra menni. Hát most érted, eleve amikor mennek le nyáron mindig a Velencei tóra, érted, ott elmennek jó formán mellettek. Szinte méterekre a házuktól. És túlzással ott mentek. De akkor én azt állalnám inkább, hogy Viki, amikor süt, akkor rám dob egy SMS-t, hogy most. Kész vagyunk, kész a krumpli. Kész a krumpli, és akkor nektek nem kell otthon tartani a kannát, hanem én viszem az enyémet, és akkor rögtön abba bele. Az menő. Jó? Sőt, ne utána, hanem már előtte. Tehát holnap bundáskenyér, küldjön egy ilyen SMS-t egy nappal korábban. Feri, holnap bundáskenyér. És már tudod a dolgodat. És akkor ott vagyok, tök jó. Hallgatod, azt, hogy én is gyűjtőben egy műanyag flakomba, és aztán az vandol a kukába. Szép. Ökológiai lábnyom. Ja, gyerekek, hát higgyétek el, hogy a használt olajnál azért nagyobb ökológiai lábnyomot hagyunk mi, hogy de nem lehet, mindig azt mondani, persze. Három deka forróvizes olajat kiöntök a lefolyóba. Tehát, de nem hogy... mérheted így, mert ez tök jó, mert így gyűjtitek. Hát ezek kis szeletek, mindig azt mondod, olaj, hát ez nem számít. Azt ez olaj a tűzre. Azt mondjuk, hogy műanyag flakon, ez se számít, én belerakom a kukába, ez se számít, ez se. 25 ilyen pont van az életedben, amiből 20-at meg tudnál szüntetni. De azért még a budiba jártok rettyóra, ugye? Tehát nincs ez, hogy kiméljük a csatornát. Ugye? Nem nyomjátok ezt. Ökosrácok vagyunk, csak a természetben rottyolunk, ugye? Tehát azért, még azért
Ugye, hát annyira nem bírítek a csatornát, mert azért, nem. Tehát még azért ráültök, és nem azért merem nyújtani Ferit, mert ezt most úgy csináljuk, hogy azt viszont én szedem össze tőlük. Tüktassatok meg, hogy azért nem zacskóba, nem zacskóba gitteltek, ugye? Tehát, hogy... Ugye küld a Feri egy izélet, egy SMS nekem, hogy Jani, hogy hívják, voltunk disznőülésen voltunk tegnap, érted, ugye? Gyere gyorsan. Igen, aztán megyek. Védd a természetet, gitt egy zacskóba, a kampány arca Rákóczi Feri, és vadoljon. Nem, például én ismerek, hogy a védd a csatornád, védd a természetet. Járhatnál ki a természetbe gittelni, azzal uh-huh. Nincs baj. Nem járok, ott a budi. Én ismerek egyébként olyan fanatikust. Úgy kell egyik neki. Kedves ismerősünk, aki ezt csinálja. Tehát, hogy náluk ráadásul nem is klasszik pottyantós van, hanem van egy ilyen kis dobozka, a dobozkában van ilyen szalma talán. Aha. És hogy ők arra végzik a dolgokat, és aztán pedig ez bedolgozza. Jaj, ne! És nincs is WC-jük? Nincs WC-jük? Nincs. Jézus Isten, tehát klasszik nem. WC-nek tűnik, de nem az. Aha. Jézusom. Mert hogy ilyen... De papírt lehet beledobni, nem? Azt külön gyűjtik. Most mit csináljak? Jó, hát semmi. Hát ők fanatikok. Jó, van, értem én. De ő maga szövi vizéből, lemből a... Figyelj, ingyét. Konkrétan a házukat maguk készítettek. Jó, nyilván ez nem újdonság, mert rengetegen építkeznek vályokból még mindig, de ők például minden egyes téglát saját maguk készítettek. Aha. Nem kis házuk van. Az kemény. Ők nagyon durván tolják ezt a dolgot. És üveget is, üvegtáblákat húzott hozzá, vagy ez? Nem, az folytak egy papír. Igen, ott hívják oltát. Kifújták az ablakot, mit csinál? Nyílászárok. Mindjárt meg vagyok. Meggyújtottak egy homokdombot. Basszus, megint kerek. Megint kerek az iskoláját. Milyen nyílászáró lesz ebből a rohadt életben? De jó, tök jó. És ezt még ezen az olajon rajta vagy. Igen? Csak hogy gondolkodtam, hogy ezt az olajat egyébként hozzá lehet tenni benyához vagy gázolajhoz? Nem. Akkor ne adjátok már nekem. Akkor. Sült nem, nem lehet. Lesz a kocsi. Nem lehet. Te nincs az, hogy 10 liter gázolajhoz hozzárakok egy nem, liter? Lehet, nem. Mert próbálta már valaki? Ne, hát. Nem lehet, mert nem fizetnek utána a jövedéki adót. Érted? Tehát, ja, hogy éppen most a jövedéki csalást akartam elkövetni. Igen. Nem. Igen, plusz sült krumpli szag lesz utána. Igen, milyen jövedéki adod? Az már üzemanyagnak számít. De várjál, ha én megfőzöm a nyomorúságos krumplimat, ugyanabban az olajban megcsinálom a gyereknek a bundás kenyeret, abban még belesütöm a nem tudom. Ez már nagyon nagy baj. A anyósomnak a csirke mellett, utána még abban belefőzöm a bátyámnak a combját. Akkor utána egyébként, hogy én azt belöntöm a kis dízelautómba, akkor én még nincs csalok is. Nincs jövedéki adó, igen. Persze, az üzemanyag már úgy. Nem, az nem sütőolaj. Bányám, durvozsítunk egy kicsit. Csak 10-hez adunk plusz egy liter. Ilyen nincs. De az autó megbírja? Egyébként? Vagy követ tőle? Ez elvi kérdés. Egyébként igen. Igen, tényleg? A kutyafáját. Hát akkor miért? Dízelhez lehet. A dízelhez, aha. Igen. Aha. De nem. És meg kell előtte sütnem, vagy csak egyből beletöltöm, és akkor kicsit úgy turbosítok, vagy azért a sütéssel kicsit át... Hát, hogyha figyel, ha sütsz is benne előtte, akkor többet fogsz vele. De nem. Bence írja, a Simpson megeszi. Meg. A Simpson mindent megeszi. Valamelyik nap egyébként. Jöttünk itt a Hungária Mónival, és előttünk ment egy Simpsonos. És így ránéztem, és így komolyan mondom, hogy elöntött a nosztalgia érzés. Így ránéztem, és azt mondta, hogy ez volt a legmenőbb motor a gyerekkoromban. Amikor egy gyerek, és előtte ment egy bár. Volt a gyerekkorunk, azt azért mondjuk el. Iszonyatosan beöltözködve, hogy egy narancsárga bukós és a hatalmas puficsegi. És így imbolygott így jobbra-balra, itt végig a Hungárián az Rémber. Nagyon szimpatikus volt. És ránéztem, és így mondom, basszus, ha nekem egy ilyenebb lett volna, mekkora császár lettem volna a Hargita téren. De, és a zöld színű volt a klasszik? Nem, a klasszik kék klasszik, mert az kék. Kék, mert volt nagyon sötét zöld, volt nagyon kék, tehát ezek voltak ugye a klasszik színe. Na jó van, nem, csak gondolkoztam, hogy... Azt mondja, kettes golfot vegyél, az is bír vele. Az lesz, hogy eljárok hozzátok, veszek egy kettes golfot, azt szépen nekem adjátok. És akkor beöntjük. Szépen beöntjük, aztán azonnal hasítunk. Hasítunk vele. Na, mi van? Az nagyon tetszik. Hagyjátok már Balázs, mert nem lesz munkánk. Egy dugulás elhárító. Tök jó. Gyerekek, hát évek óta odaöntjük, és semmi baj a csatornának. Tehát, hogy azért ez így, akkor a háztartások tízezreiben kellene a csatornát újraépíteni, felszedni, kibontani. Maradjál vált az izékre, már az izzókon keresztül jön vissza a víz. Na jó, de miénk egy elvarázsolt kastély, ott mindig. A falakból is kinyomja, látod? Férj is, jönnek a nagy környezetvédő SMS-ek. Balázs, te is védd a környezetet, ne írj könyvet, írja nekünk egy a hallgató. Hát, Bali, csalódtam benned. Sajnos,
miattad fog ez a világ elpusztulni. Ó, te vagy az egyszemélyes felelős? Most hirtelen élettem, igen. Balázs, szomorú. Sokan így gondolkoznak. Ezért néz ki így Magyarország. Aha. Figyelj, tényleg ne hagyományos korában ne jelenjen meg a második könyvet, jelenjen meg pendrive-on. De most komolyan, mert az újra... E-bookon. Tényleg, figyelj, azt újra lehet hasznosítani, bármikor gyakorlatilag legyen pendrive-on. Megjelent Söbesnyi Balázs új pendrive-ja. Érted? Szerintem tök jól hangzik. Ákos is mindig keresi például, keresi az utat. Keresi az utat, igen. Az új utakat. Na jól van, egy érdekes hírre bukkantunk, és talán jártak már a hasonló cipőben szülők, mert hogy van egy iskola, méghozzá egy általános iskola, ahol egy 8 éves kisfiú terrorizálja az osztálytársait, és arról akarunk beszélni, hogy ebben a helyzetben mit tud csinálni egy szülő, aki egyébként nincs ott egész nap, hogy megvédje a saját gyerekét, kivenni mondjuk az iskolából nem tudja, mert nincs lehetőség, hogy máshova vigye. És ez egy harmadikos diák egyébként, rengeteg szülő már úgy döntött, hogy nem engedik be a gyerekeket az iskolába, amíg az intézmény nem oldja meg a közel másfél éve húzódó problémát, mert hogy hát a gyerek olyanokat csinál, amire egész egyszerűen nincs magyarázat, és nem is nagyon tudják megakadályozni. Csíp, rúg, harap, folyamatosan terrorizálja őket, verekedik, több szülő állítása szerint lop, a társait megalázza, folytogatja, és hát nem nagyon tudnak rá hatni. Bocsát, ő egy 8 éves gyerek, akiről most beszélgetünk, tehát nem egy középiskolás, aki kifosztja az osztálytársait, hogy terrorizálja, 8 éves gyerek, akit nem tudunk megakadályozni. Hát ki nem tudja megakadályozni? Hát leginkább a szülei. Vagy a pedagógus. Azért a pedagógusnak is van, nem akarom rájuk terhelni ezt az egész dolgot, de neki is van azért fegyver a kezében. Igen, eljárás indult most egyébként a tanulóval szemben, azt írják, hogy a házirend többszörös súlyos megsértése után, vagy megsértése miatt fegyelmi eljárás indult novemberben, ami állítólagosan a cikk szerzője szerint még mindig nem zárult le. De maga a dolog azért érdekes, mert talán ha nem is ennyire durván, mint ebben az iskolában, de minden iskolában, minden óvodában lehet olyan gyerek, akivel egészen nem szívesen engeded össze a te gyerekedet, mégis egy csoportba járnak, terrorizálja a gyerekedet, veri, kínozza, nem ennyire durván, de mégis mikor a gyerek hazajön, akkor elmondja, hogy Pistike megint bántott, ezt csinálta, azt csinálta, mit csinálsz? Hogy szülővel beszélsz, hogy csinálod, kiveszed a gyerekedet, átteszed másik csoportba, ott vagy, és anyatigrisként. Kit fenyegetsz meg a gyereket? Kit fenyegetsz meg a gyereket? Vagy a szülő. Ugye nagyon sok ilyen konfliktus helyzet van óvodában, iskolában, amit a szülő hát vérmérsékletéhez képes tud csak megoldani, ki kulturáltabban, ki talán kevésbé kulturáltabban. Ugye? Ez egy érdekes élethelyzet. Az nem jó, ami nekünk volt annak idején, cáfoljatok meg, de szerintem János is ugyanezt kapta otthon, ultravalóul, védd meg magad. Ja, igen. Nem? Igen. Hogy ezt nem ne lehet, hogy kicsit... Igen, hogy nem lehet, hogy túl... Most nem ezt az esetet mondom, mert ez biztos valószínűleg egészen kritikus, de nem lehet, hogy a szülők egy picit érzékenyebbek rá. Neked volt ilyen, hogy jó, mondjuk ott te csesztettél, gondolom, másokat, amiket meséltél a gyerekkorodból, nem? Hát ez attól függ, hogy mikor van. Tehát ha mondjuk már gimis vagy, vagy általános iskolás, és ott nagyobb felsőtakozatos, akkor persze, ott már azért... Általános iskolás az más. Alsó. Most mit mond? Neked mit mondott anyukád, ha hazament, és azt mondja, hogy a kis Sanyi elszakította a köpenyemet. Ki az a nem emlékszem, nem. Ki ez a kis Sanyi. Ja. Nem emlékszem, nem tudom. Azért szerintem nem ilyen egyszerű a helyzet. Szóval, ha látod, hogy ok nélkül bántja a gyerekedet, rászáll a gyerekedre, folyamatosan zrikálja, oda megy, belecsíp, úgy jön haza a gyerek, hogy sokat szóra panaszkodik, azért nem azt mondod neki, főleg ha mondjuk óvis vagy alsós, hogy hát figyelj, old meg. Nem? Tehát ott még a gyerek el is várja, nyilván joggal, hogy legyen egyfajta szülői segítség, és tőled kér mondjuk délutánonként segítséget, hogy van valaki, aki nem hagyja békén. Nyilván ez egy extrém eset, itt a Sándor falvai általánosiskolában, de mondjuk ez is megdöbbentő, hogy egy komplet iskola igazodik egy gyerekhez. De szolidabb formában ez egyébként szinte mindenhol előfordul, mindenhol vannak ilyen úgymond renitens gyerekek. Szerintem a problémát nem elsősorban az óvónéni vagy a tanárnő tudja megoldani, mert általában ezek ilyen otthonról hozott problémák. És én itt ilyenkor például azt csináltam, vagy csináltuk, hogyha volt ilyen, hogy a szülőnek szóltunk. Tehát a gyerek anyukájának vagy apukájának jeleztük finoman, hogy beszéljünk már egy kicsit erről a dologról, mert úgy vettük észre, mert megfejellek. Mert megfejellem a térdedre. Kultúrember vagyok, hazeg, de... Kultúrember, úgy megverlek mindjárt, hogy megőrülsz. Most az a szülő. Olyat beleverek állal a könyöködbe. Igen, de nem biztos ám, hogy a szülő ezt kulturáltan fogja. Szóval hát, ez nem még szülő. Ó, kedves Áros, természetesen vonuljunk félre, ígyunk egy jóféle kis kapucsinót, vagy egy mokacsinót, attól függ, mit kíván, és üljünk le, beszéljük meg. Tehát ez a jobbik eset. A szülő kulturált. De amikor látod a szemébe a kevesebb értelmet, a homályos tekintet is kicsit már várja. Igen. Azért azt nem beszéled meg olyan könnyen, amikor a szülő sértésnek veszi, hogy te beszóltál az ő gyerekére. Igen, kétféle szülőt ismerek
ezek közül a szülők közül, akik nem bírnak a gyerekükkel. Az egyik az, amiről ti beszéltek, hogy tényleg a, hát, az alma nem esik messze a fájától típus. A másik pedig az, amikor nagyon fura módon, nagyon engedékenyek, nagyon kedvesek, adott esetben nagyon el vannak havazva a munkájuk vagy a hivatásuk miatt, és nem tudnak eleget foglalkozni a gyerekkel, és ezért lesz olyan a gyerek, amilyen. Aha. Tehát, hogy van az a kultúrátabb, akivel simán meg lehet beszélni, csak ők meg olyanok sajnos, az is, hogy biztos ismeritek ezt, amikor beviszi az oldalt, és azt mondja, hogy hát kezdjenek vele valamit, mert mi nem bírunk vele. És itt tudod, hogy igen, hát tehát otthon kellene inkább rendbe tenni ezt a dolgot, nem? Szóval, de ezek a gyerekek azért meg tudják esíteni a te palántádnak az életét, az biztos. Óvodában, iskolában, és lehet, hogyha mondjuk visszapattan a gyerekedről, akkor keres magának egy másik ellen. De hogy van az, hogy ezzel a gyerekkel nem tudnak picsálni? Én ezt nem értem. Van ilyen. Ez a nagy kérdés. De hogy de akkor nem vetetik ki az iskolából? Nem szól, nem tanácsolják el, nem mondják azt, hogy nem jöhetsz be, nem zárják ki, nem mondják meg a szülőknek, hogy holnaptól nem jöhet, vagy nyilván az iskolának meg kell indokolni, hogy miért nem jött. Valószínűleg nem ilyen egyszerű kitenni egy gyereket az iskolából. Nincs nem? Másik iskola elérhető környéken, közelségben, az szokott indok lenni, hogy ugye bár ő alkalmatlan arra, hogy ebben az iskolába járjon, de nem tudod kitenni, mert ugye általános iskolában meg kötelező járni. Tehát tanköteles vagy, úgyhogy valahova járni kell, valószínűleg 50 kilométerre van a következő iskola, oda nem lehet áthordani, ez lehet az egyik. Vagy, hogy a szülők annyira megfélemlítőek, nem csak a gyerek, hanem a szülő is, hogy az egész iskolát vette. Simán lehet. Simán, az vagy nincs elég panasz, tehát hogy mondjuk az összes szülő hát összezár, ja igen, hát ebben az esetben van, hogyha az összes szülő összezár, és azt mondják, hogy már pedig szeretnék, hogyha ezt a problémát egyszerűen mindenkorra megoldanák, akár adott esetben úgy, hogy ezt a gyereket eltávolítják az osztályból, igen. Akkor már van esélyetek. Az egyik szülő azt mondta, hogy megverte a fiát annyira, hogy feldagadt a szája, a másik gyereket meg ököllel ütött. Az iskola igazgatóját kérték arra, hogy távolítsák el egyébként ezt a gyereket az iskolából. Többször lopáson kapták, kiszökik a teremből, minden előzmény nélkül a társaira támad, üti, folytogatja őket. Nem nyilatkozott a Déri véletlenül az igazgató? Nem. Legalábbis ebben a cikkben én azt nem látom. Azt mondta, hogy hát elindult az eljárás, ami még nem zárult le, amiről ugye beszéltünk. De hogy hány panaszt kell neked tenni egyébként? Vagy mi a fenét csinálsz tényleg, ha mondjuk a te gyerekedre száll rá egy ilyen? Tehát vannak azok a típusú gyerekek, akik ugye kiszúrják, hogy ki a gyengébb. Szereznek még 2-3 erőset, és elkezdik a gyengébet terrorizálni. Ja. Ugye? És a legrosszabb esetben ez odaig fajul, hogy ez a terrorizált gyerek nem mer szólni a szüleinek. Igen. Hát annyira megfélemlítik, hogy el sem meri mondani. Ha elmondta, akkor én első körben nem vagyok még benne, de én az iskolához mennék. Tehát a tanárhoz, igazgatóhoz megpróbálni kideríteni, hogy mi azok. Mert ugye, hát ha az én gyerekem ilyen áldozattípus, bár ebbe se hiszek, hogy ilyen van, hogy áldozattípus, de hogy nekünk kéne változtatni valamit, tanárnő, hogy a Gizike vagy a Gézuka, nem tudom, kicsoda, az ne verje a... Hát akkor te nagyon nyugodt szülő vagy, mert verik a gyereketet, és még oda mész az igazgatóhoz, hogy mi változtassunk valami. Háromszor megverték a gyerekemet igazgatónő. Hát, feldagadására már nem. Változtassunk valamit igazgatónő a gyereknevelésünk. Esetleg adjunk boxert a gyerek kezébe, ne adj Isten, adjunk neki egy viperát, nem, mit kéne változtatni? Tehát, ha verik a gyerekedet, akkor mit kéne változtatni? Neked nem kell változtatni semmit. Hát, ha verik a gyerekedet, akkor ki kell állni. Tehát, ha te még úgy mész, hogy te még változtassál valamit. De mit csinálsz? Bemész és kitütsz meg a gyereket? A gyereket nyilván nem. A kedves szülőtársnak kell szólni. Neki kell jelezni elsősorban. Mert adott esetben, hogyha azt mondod, hogy jó, de hogyha az ő apja, anyja is olyan habitusú, mint a gyerek, és hogy ezért nem mersz oda menni, hát akkor gyakorlatilag ugyanazt adod elő csak Pepitában, mint amit a saját gyereked, aki áldozat, akkor te is áldozat vagy, hogyha nem mész oda a szülőhöz, és nem mondod azt neki, hogy figyelj, beszéltek már a gyereketekkel, mert most már kezd egy kicsit sok lenni, amit előad. Igen, és erre hamar. És azt mondja, hogy a te gyereket hazudik. Ugye? Tehát ez nem ilyen egyszerű. Azt mondja, nem, az én gyerekem nem csinál semmit, a te gyereket hazudik, és ott hagy. Na? Akkor azt mondom neki, hogy figyelj, nem hazudik egyrészt a gyerek, másrészt, hogyha ez másodszor vagy harmadszorra elő fog fordulni, akkor egyrészt jelzem az osztályfőnöknek, utána pedig az iskola igazgatónak. Ezek az eszközök vannak a kezedben. Nincs más nagyon egyébként, igen. Aztán ugye kiveszed a saját gyerekedet. Tehát nem tudsz igazából mit csinálni. Ez egy nagyon nehéz helyzet szerintem, és nagyon sokan vannak ebben a helyzetben, még ha nem is. Talán tudjuk mindig, vagy minden esetben, hogy ez történik. Persze. És kérdés ugye, hogy tényleg a gyerek elmondja. Tehát nem minden gyerek meséli ezt el valószínűleg. Ez mondjuk egy extrém helyzet, tehát itt már ezt nyilván elmesélték. De hogy nem minden esetben derül ez ki. És akkor csak azt veszed észre, hogy a saját gyerekednek romlik a tanulmányi átlaga, egyre szétszórtabb, nem tudod, hogy nem mi a szívesen baja. Megy be az iskolába. Nem, így van, gyűlöl iskolába járni, és akkor kiderül, hogy egy ilyen van mögötte. Igen, na, rengeteg SMS-t meghallgatjuk akkor hallgatóink véleményét. Jó, hogy ki volt már hasonló helyzetben,
amikor is a gyerekét, fiát, lányát óvodában, iskolában, alsó tagozatban, felső tagozatban terrorizálta valamilyen gyerek, vagy gyerekcsapat, mert ugye valamikor többen vannak, több gyenge gyerek áll össze egy bandába, és akkor úgy igen. érzik magukat erősnek. Egy-két erős, van. Meg a birkák. Meg a birkák, akik inkább nem akarnak áldozatok lenni, és ezért beállnak ugye az erősek mellé, hogy mégse ők legyenek az áldozatok, igen. Hogy mi történt? Jó, várjuk az SMS-eket, 7:30 múlt pontosan egy perccel, jövünk az SMS-ekkel, Ákos híre jutam. Ez itt a Morning Show, a Klassz FM-en. A Klassz FM-en. 3:48 lesz pontosan. 5 perc van, jó reggelt kívánunk mindenkinek. Arról beszélgetünk, hogy mi van abban az esetben, ha a gyerekedet terrorizálják az iskolában, óvodában. És elsőre nyilván mindenki azt gondolja, hogy semmit bemegyek, megbeszélem, de aki volt már ilyen helyzetben, az tudja, hogy baromira nem ennyire egyszerű a helyzet. Szóval nem biztos, hogy a szülővel szót értesz, nem biztos, hogy a szülő intelligensen áll a dologhoz, nem biztos, hogy a szülő nem veszi sértésnek, hogy te beszóltál az ő gyerekére, vagy megrángatod az ő gyerekét is, vagy beszélsz a szülővel, vagy mész az igazgatóhoz. Tehát nem egyszerű, ugye? És nem is könnyű élethelyzet egyébként. Sajnos a tanároknak sincs már meg az a lehetőség, erről már sokszor beszéltünk, de én abszolút azért magát a rendszert is hibáztatom, hogy egyszerűen elvették tőlük azt a fajta lehetőséget, hogy erősebb eszközökkel. Egy jó kokira gondolsz, hogy egy körmösre vagy. Én ebben nagyon maradi vagyok, igen. Tehát én nem azt mondom, hogy ütni, vágni, verni kell a gyereket, meg nem azt mondom, hogy 3 naponta meg kell pofozni az osztály egy tucat gyereket. De régen, és utálok ezzel például, hogy a mi időben kár, hogy nem marad semmi, tudod-e? De régen ott volt tisztelet. És a szülők is másképp álltak volt hozzá. Volt tisztelet. Hazamentél, és a Csaba bácsi lekeverte egy pofont, jól tette. Igen. Én nem kettőt adott. Miért csinálta? Mert nem álltam be a sorba, nem vettem fel a tornaórámat, és pofáztam a tornaórán. Akkor legközelebb csöndben maradt. Tehát, hogy valahogy nincs már meg az az eszköz és az a lehetőség a kezükben, ami régen megvolt. Nem gondolom azt, hogy tanárnak minden nap agyon kell verni a rossz gyereket. De amikor úgy jött be a tanár, hogy néma csendben álltál, füledet, farkadat behúz, és kicsit féltél tőle, mert tudtad, hogy akár lehet koki, lehet vonalzóval valami, és a légyzümögését is végighallgattad, nem biztos, hogy rosszabb volt. Mint most, amikor egyébként a tanár csúnyán néz a diákra, és 600 szülő berohan, hogy ő kikéri magának, hogy egyébként ödönkére csúnyán néztek, meg mi az a kettes, meg hogy mert a tanár neki 3-ast adni, nem? Szóval, hogy nincs lehetőségük, nincs eszközük rendet tenni. Igen, a legszörnyűbb maga nem is az, hogy odáig eljut-e, hogy a koki, a körmös megszületik, hanem a gyerek tudja, hogy megkaphatja. Ma azt tudja, hogy nem nyúlhatsz hozzám. Igen. Hát más a hozzáállás, érted? Alapból van egy ilyen, hogy nyugodtan dumáljál, úgyse nyúlhatsz hozzám. Igen, tehát most ez a hozzáállás igen. Valójában. Régen nem volt ez. Nem. Tiszteletben tartottak. Odát mögé, hogy főúzta a pajaszomat, itt fölálltál, ott ültél, fölálltál, másztál, mentél a székre. Paf, vissza még egy tasli. Ritkán, de ha csak egy évben egyet kiosztott. Az év 364 napján olyan csönd volt, nem? És a többiekre is nevelő hatású volt, igen. Aki nem kapta, az igen. Is féltőle. Nem volt nagy egy körmös vonalzóval, semmi durva. De mégis, és persze nyilván nem kell ütni a diákokat, az se jó. Meg én nem ezt mondom, csak tényleg talán már a tanárok is kevésbé hibásak, hiszen ha nincs lehetőségük, nincs eszközük, és most nem csak a verés az eszköz, hanem maga a szigor, akkor mit kérünk rajtuk számon? Nem? Mert hogy kértek rajtuk bánat? Igen. Halló, jó reggelt! Itt van egy hallgatónk vonalban. Jó reggelt, sziasztok, Gabi vagyok. Gabi, hello. Te is jártál hasonló cipőben, terrorizáltak a gyerekedet? Hát nem, de azért azt nem mondanám teljesen terrorizáltak, nem ilyen súlyos volt, mint amiről beszéltek most, de volt egy, illetve kettő olyan sztori. A nagylányom az picike volt, óvodába beszoktattuk éppen. És volt egy kislány, akinek éppen váltak a szülei, és ettől ilyen kis fura magatartású lett, és maszerálta a gyerekeket. És hát tudod, gondolom Balázs, te főleg vagy a Feri is, hogy a beszoktatás egy óvodába, hát ugye a kisgyerek egyébként is sírzokok, hogy elmegy anyuka. És akkor még jött ez a kislány, aki maszerálta az én kislányomat, aki nagyon-nagyon félénk volt. És hát ugye úgy is benn voltam az óvodában, mert ugye ott töltöttem vele egy-két órát, leültem a kislány mellé, és őszintén megmondom, én odasúgtam neki, mondom, figyelj, még egyszer hozzányúlsz a kislányomhoz, mondom, eltöröm a kezed. Akkor a kislány azt mondta, hogy akkor megmondalak anyukámnak, mondtam, anyukádnak is eltöröm a kezét. És ezzel rövidre zártuk a történetet, kislány soha többet nem nyúlt a gyerekemhez. Viszont
viszont hangosan köszönt, amikor meglátott az óvodába. Igen, közben az ember meg kicsit hülyén érzi magát, hogy terrorizálsz egy 5 éves gyereket, de valamit csinálnod kell. Tehát valamit honnan ott kell. És ezt az Annának is kifejtettem. Van egy kisgyerek, aki a világra jön, és onnantól kezdve csak mi ránk számíthat, vagy a szülőjére számíthat. Ha ő hazamegy sírva, hogy bántották, és te azt mondod neki, hogy majd az óvónéni, vagy a tanítónéni megoldja, és ő látja azt, hogy hetek óta a tanítónéni nem oldja meg, mert ő már kutatóra szólt, akkor kire számíthat? Nem csalódik benned az a gyerek? Örök életére azt fogja mondani, hogy hát anyám hülye, nem tudja megoldani. Csak te tudod megoldani. A szülő az, akire számíthat a gyerek. És hogyha te nem állsz mellé bármilyen formában, és nyilván a törvényes határokon belül, tehát nem késsel megyek, de és elvágom a torkát valakinek, de gyakorlatilag az a gyerek csak rád számít. Egy icipici gyerek, aki nem tudja magát megvédeni. Akkor ki védje meg, ha nem én? Igen, hát aztán ahogy nőnek, szerintem kell arra őket egyre jobban felkészíteni, hogy már aztán saját magukat. Tehát, hogy nyilván az elején ilyen... nyilván ott kell anyatigrisként állni mögöttük. Én és ezt tökéletesen értem, hogy te leültél ahhoz a gyerekhez, és mondtad, hogy figyelj, drágám, na, akkor az utolsó. Persze, kedves voltam, és nagyon csöndben mondtam. És gyakorlatilag, Balázs, most egy 8 éves gyerek, én elhiszem, egyébként otthonról hozza nyilván a viselkedést, tehát vagy otthon verik, és azért csinálja ő is ugyanezt, vagy otthon nem törődnek vele, és a feltűnést keresi. Egyik részt az iskolának kutya kötelessége lenne kivonulni a családhoz, megtekinteni, hogy ott mit művelnek, amitől a gyerek ilyen lett. Mert ugye nem minden gyerek jónak születik, csak a körülmények rontják el. A másik pedig az, hogy nem igaz, hogy egy 8 éves gyerekkel, őszintén megmondom, én a magam részéről, és ezzel biztos nyilván egy nagyon rettenetes, borzasztó elvet képviselek, én ezt a gyereket, az én gyereket bántottam, hogy betoltam volna a WC-be, ezt úgy elverem, mint szódás a lovát, azt utána majd próbálkozzon tovább. Hát igen, tudod, csak kérdés, milyen a gyerek, milyen apuka, milyen anyuka, hát megérkezik igen. Azért ott egy kétajtós szekrény, tudod, meg 8-an megérkeznek még. Igen, tudod, hát, szóval, hogy... akartam mondani, hogy ugye Lakatos Pistikének hívjuk a gyereket, de ez elég nagy rá az esély. Hát nehéz igazságot tenni, de értem, és azóta nem is bántották a gyerekedet, tehát hogy nem is mondtak neki semmit, nem? Vagy a kislány nem, hát leszállt róla. Nem, hát a lánya van, ők már felnőttek, és ők hát végülis hasonlóan harcossá váltak, mint én, jó magam, de nem. Volt még olyan egy jelmezbál előtt, egy fiú állandóan ezért, hogy így csúnya vagy, úgy csúnya vagy, hát annak is mondtam, hogy addig fogja be, amíg nem késő. Aztán annak az anyukája fölhívott telefon, hogy miért nem neki szóltam, mondom, nem veled volt bajom, hanem a gyerekkel. Hát igen, csak veled a probléma se akadék az... össze egy szülő értekezletem, azért, ha nem adtam oda az osztálypénzt időben. Hát, erről tudnék sztorizgatni a szülő értekezletekről. Nagyon tanulságosak, mindig olyan, mintha bedobnék egy bombát, amikor is fölvetek egy-egy témát. Ha esetleg majd egy iskolába járnak a gyerekeink, és megbántalak, akkor szóljál, mert elnézést kérek, nehogy tovább fajuljon a dolog. Balázs, soha nem kérek semmilyen külön juttatást, csak annyit, amennyi jár egy európai viselkedés formát, semmi egyebet. Nagyon de az viszont jár. Az viszont jár, és én az minden iskolában véleményt is nyilvánítok, arról van szó. Nagyon jó. Köszi, hogy elmondtad. Helyes voltál. Köszi, Gabi. Ciao. Szép napot. Hello. Kezeit csókolom, Gabriella. Viszontlátásra, Ferenc. Nehogy baj legyen. Magával nem mernék kikezdeni. Veled vagyok, Gabi, veled vagyok. Köszi, Gabi. Ciao. Hello. Nézzük egy-két SMS-t, amíg jön egy másik hallgatónk. Most vittük át a nagycsoportos gyermekünket másik óviba. A óviba 2 hétig minden este sírt, hogy nem akar menni óviba, majd kiderült, hogy bántják. Az óvónők nem tudták kezelni a problémát, mert nem mertek konfrontálódni a primitív bunkó apukával. Ez is egy érdekes helyzet, hogy az óvónő sokszor nem áll ki. Nem feltétlenül, mert nincs eszköze, hanem mert azt, hogy nem, ő ebből a szülőből nem kér. Pedig neki azért kutya kötelessége lenne, nem? Jelezni valamilyen úton, módon, még ha apuka nem is túl intelligens. Nekik se könnyű nyilván. Aha. Mit mondasz neki? Hát lehet óvónőként igen. Óvónőként igen. Persze. Hát neked az a feladatod. Az is egy kórkép, érted, hogy nem meri elmondani. Hát az is egy kórkép, de óvónőként neked arra nem lehet tekinteni, hogy ez a szülőnek rosszul esik, vagy ez a szülőt majd most te megbántod ezzel. Neked óvónőként el kell mondani, hogy igen, a gyereket. Gáz az van a viselkedésével, és hogy nézzék meg, hogy minden rendben van-e otthon. Mert a gyerek úgy viselkedik, hogy észrevette bizonyos jeleket. Hát pedig az igazi probléma az nem a gyerek, hanem a szülő. Tehát a szülővel kell beszélni. Tehát most itt nem szóltam közben, amikor a Gabi az előbb mondta, hogy azt mondta a szülőnek, hogy nem veled volt a probléma, hanem a gyerekkel, azért nem szóltam neked, miközben előtte két mondattal ő is azt mondta, hogy valószínűleg otthonról hozza ezt a viselkedési mintát. Tehát nem a gyerek a probléma, a szülő a probléma.
vele kell beszélni, vele kell tisztázni ezt a dolgot, nem a gyereket kell megfélemlíteni. Mert ha te megfélemlíted azt a gyereket, és azt mondod neki, hogy el fogom törni a karodat, ha legközelebb bármit, bármilyen szinten is bántod az én gyerekemet, azzal te csak egy mintát, egy ugyanolyan mintát, amit a gyerek egyébként otthonról hoz, erősítesz tovább. Igen, csak amikor ötödszörre rúgnak bele a gyerekedbe, és áborul az agyad, kérdés, hogy tudsz-e ilyen racionálisan gondolkodni. Hát, hogyha oda mész egy 8 éves gyerekhez, azt mondod neki, hogy eltöröm a karodat. Én azt nem biztos, hogy így fogalmazott, hogy oda, de igen. Tehát amikor Benni 8 éves lenne, és mondjuk két 8 éves hasonló korú gyerek rászállna, én oda. Keresd meg de én beszélek a gyerekkel, persze ő a kalibered, de miért nem beszélsz a gyerekkel is, szerintem. Én biztos, hogy beszélek a gyerekkel is, igen, hogy figyelj, tudok róla, és tényleg, ha még egyszer hozzányúlsz, akkor eljövök. Hogyne? Nyilván nem nyúlsz hozzá soha. De a gyerek azt hiszi, hogy hozzányúlsz. Na de a gyerekeddel találkozik naponta, persze te beszélj a szülővel is. Egyrészt nem hiszek benne, hogy a szülő minden esetben továbbadja a gyereknek, és nem hárít, hogy te vagy a hülye. És nem is mond semmit a gyereknek. Ha viszont közvetlenül elmondod a gyereknek, akkor lehet, hogy a gyerek elgondolkodik. Mi a garancia arra, hogy te csak a szülővel beszélsz, és ő beszél a gyerekkel? Semmi. Mi van, ha a szülő azt mondja, hogy hülye vagy? Nincs igazad. Akkor a gyerekedbe másnap ugyanúgy belerúgnak. Ha viszont oda mész a gyerekhez, és elmondod neki, hogy figyelj, öreg, látom, hogy mit csinálsz, állítsd le magad. Nyilván kulturáltan, nem az, hogy elvágom a torkod, akkor lehet, hogy a gyerek önmagától elgondolkodik. Nem lehet, hogy csak átpasztolod egy másik gyerekre gyakorlatilag ezt a viselkedést. Tehát azt mondod, hogy a tiédet nem fogja bántani, mert Balázs bácsi szólt, hogy kapok egy pofont legközelebb, hogy oda megyek. Hát most a többi 24 év már azért az ember ritkábban tud sors közösséget vállalni, mert nem te vagy a szülő, tehát nekem az a feladatom. Jó, de nekem az a feladatom, hogy az én gyerekemet terrorizálják, akkor én a saját gyerekemet megvédjem, hogy közben Bélukát is terrorizálják, hát akkor Béluka apukája majd megy, aztán megoldja, nem fogom Béluka miatt is megfenyegetni. Tehát szerintem a gyereknek szólni nem feltétlen rossz, főleg, ha mondjuk 26-szor verte úgy fejen a gyerekedet egyébként, hogy szíved szerint megölnéd. Igen, csak én nem is ezt mondom, a probléma forrását kell szerintem megtalálni, az pedig a szülő. Hát az is így van, igen. Gábor, jó reggelt, hello! Hello, sziasztok! Na, nálad kit bántanak? Hát nálam az egész a kislányomat bántják, az egész az úgy kezdődött, hogy volt 3 éve egy iskolaváltásunk, mert tehát elég furcsa dolgok történtek a volt iskolánkban, történt egy iskolacsere, aztán bekerült egy olyan osztályba, ahol van egy, hát én úgy nevezem a kislácot, hogy Ropi Rambó. Hát az egész úgy, tehát odáig fajul el, hogy például kapott a kislányom egy új toltartót, 6000 forint volt felszerelve, másnap lerakta a padjára a kislány, lerakta a földre, ráugrált, összetört benne minden, az új táskáját dobálja az iskolába, iskolaszünetbe, beletérdel a lapockájába. És mit csináltatok eddig? Atya Isten. Hát... én valahol a Balázsnak is igazat adok, srácok, azt kell, hogy mondjam, beszéltem a srácra, elmagyaráztam neki, hogy tehát ezt így nem kellene. Na most a szokásos sztori, tudjátok ti is, hogy szerelmesek a gyerekek, de valahol ne így mutassa ki a gyerek a szeretetét, hogy úgy jön haza múltkor a kislányom az iskolából, hogy egy monokli van a szeme alatt. Nagyon szerelmes akkor, volt. Atya Isten. Nagyon szerelmes volt, igen, lehet, hogy én is így útvarultam annak idején. Hogy mondjam, tehát én már felvettem a szüleivel a kapcsolatot, és amikor megtörtént az, hogy a feleségem felhív, hogy beszélj az apjával, mert monoklival jött haza a gyerek, felhívtam, elmagyaráztam neki, és akkor azt a választ kaptam, hogy hát igen, ez belefér az iskolai programba, nem fér bele. Tehát hát megmondtam neki, hogy igen, persze olyankor már eldurran az agyam, mondtam, hogy ketté téplek ott, ahol vagy. Egyetlen megoldás viszont tudok javasolni az ilyen szülőknek. Én most megpróbáltam azt, hogy születésnapja volt a kislányomnak, egy gyors étterembe béreltünk ki a helyet, születésnapjára partit szerveztünk, és elhívtuk ezt a úgynevezett Ropi Rambót. Nem tudom, talán azóta van némi enyhülés egymás között. Hozzáteszem, senki nem szereti az osztályba. Tehát és nem tudunk vele egyelőre mit kezdeni, nagyon durva helyzetek, tehát almával megdobálja, elmegy mellette belelő. Tehát hát nem ez tudom, azért nem lehet a szerelemre fogni szerintem. Ez már egy kicsivel több, ez már. Mi is meghúztuk a hajukat a lányoknak, de azért almával nem dobált. Ez a szülinapi meghívás, ez nagyon jó. Ez a szülinapi meghívás, ez egy nagyon-nagyon, hogy hívják, barátságos és nagyon kis szimpatikus húzás volt tőletek. Gondold el, Jani, azt a helyzetet, hogy tényleg senki nem szereti azok közé, akiket meghívtunk. És tudnék küldeni fotót, videót, hogy próbál beilleszkedni egy olyan közösségbe, ahol tudja, tudván tudja, hogy nem szereti.
És úgy mentünk, hogy két autóval leválasztottuk, én mentem a fiúkkal külön kocsival, a feleségem a lányokkal, hogy ő külön kocsival, hogy tudjak vele beszélgetni. Persze aláírom, az én lányom is van benne, az én némi rafkóság, eléggé talpra esett lányom van, hála a jó Istennek. Na jó, de hatod, hogy elbeszélgettél vele, ez a lényeg tulajdonképpen. Igen, talán úgy néz ki, és ezt javasolnám a többi szülőnek is, aki ezekkel a problémákkal küzd. Gábor, köszi, hogy elmondtad. Nagyon vigyázz a lányodra, ciao. Hello. Kellemes ünnepeket. Szia, viszont. Neked is. Hello. Na nézzük még gyorsan egy-két SMS, mit írnak a hallgatóink. Első gyerek első tanítási héten a tanítóninnek. Üss meg, ha mersz. Tegező hangnemben felvilágosítva. Ezt Joci kapta. Jocitól kaptuk. Szia, Bali. Én elkaptam a gyereket, és a fülébe súgtam. Mit teszek vele, ha nem akad le a fiamról? Azóta előre köszön, és pacsi haverok vagyunk. Írja egy hallgató. Most vittük át nagy csoport a gyerekünket másik óvodába. Két hétig minden este sírt, hogy nem akar óviba menni. Majd kiderült, hogy bántják. Igen, ezt az előbb olvastam, igen. Ha másodszor mész oda a szülőhöz, neked esik, hiszen ő már beszélt a gyerekével, igazgató is tehetetlenne, hogy már az én jó tanuló gyerekemet vigyem másik iskolába. Patthelyzet, ezt Kriszti küldte nekünk. Nálunk is van egy ilyen gyerek az oviban, hiába szóltunk anyukának, ő terel, otthon nincs a gyerekkel semmi baj, az óvónők meg tehetetlenek, mert a vezető óvónőnek van papírja, hogy problémás gyerekekkel foglalkozhat. Csak az a bökkenő, hogy nem az ő csoportjába jár. Azt mondja, hogy két évig tartott, mire az alsós gyereket eltávolították az osztályból. Másodikos gyerekről van szó, külön pedagógus kellett kirándulásokon, aki a kis görényre figyelt. IQ szegény szülő az iskola kezében pedig minimális fegyver. Ha nem talál neki befogadó sulit, amit a szülő is elfogad, nem küldheti el. Szép. Ezt Ildi küldte nekünk. Úgyhogy tényleg nem egyszerű a megoldás egyébként. Igen. Nagyon normálisan meg akartam beszélni a szülővel, hogy baj van, de két szó után elküldött az anyámba. Így megvertem aput is. Jó. Vannak radikálisabb megoldások is. És a 17 éves menő fiát is. Azóta semmi probléma. Nem biztos, hogy követendő példa. Én apaként megoldottam, nagyon rossz volt, de megoldódott. Elkaptam a fiút, és kicsit elbeszélgettem vele. A végén még az anyja is hálás volt, jött ilyen SMS is. Nálunk is volt ilyen, még védelmi pénzt is szedett a kisköcsög. Négy évig tűrte az iskola, hogy terrorizáljon mindenkit, utána tették ki, mert elege lett az iskolának belőle. Azért négy évig a gyerekvédelmi pénzed, az milyen? Az milyen? És mondjuk egy ilyen, és egy ilyennel jár a te gyereked. Odaadod a védelmi pénzt a gyerekednek az iskolába, közben szereted az iskolát, és nem akarod kivenni? És azt mondod, hogy mennyi a védelmi pénz? 600 apa. Igen. Szóval, hogy azért tényleg mennyire összetett helyzet ez, nem? Hát meg négy éven keresztül, nem, hogy négy éven keresztül, négy héten keresztül sem szabadott volna az iskolának engednie, hogy ez megtörténhessen. Igen. Ez is nagyon kemény. Nálunk az iskolába berontott apuka, és letette az ügyvédje telefonszámát, és közölte, ha innentől bárki meri fegyelmezni a gyerekét, vagy beírást kap, feljelenti rágalmazásért. Hogy ezért az erőviszonyok hogy eltolódtak, nem? Milyen rossz irányba egyébként. Ugye? Igen, és az a baj, hogy a szülőnek ez eszébe se jut, hogy a legrosszabbat ilyenkor teszi a gyerekével, amikor bemész az ügyvédet számát, odaadod. Ha? Hát igen, persze, hogy nem, hát egy torz értékrendszer alapján élnek. Igen. Na, és ezt viszi be a gyerek is a suliba. Igen. Na jó van, köszönjük szépen az SMS-eket. Tényleg érdekes élethelyzet, nem is könnyű, és látjuk az SMS-ek mennyiségéből, hogy azért sokan vannak hasonló helyzetben. Hát kitartás mindenkinek. Mi játszunk Óven bácsival és Beru nénivel már is. Óven bácsi és Beru néni. Nem gond, ha nem vágod a párologtatók bináris nyelvét. De ha jó a fület, kitalálhatod, mit dúdolnak a buckalakók vidám szomszédai. Óven bácsi és Beru néni. A párafarm csalogányai. Halló, jó reggelt! Szia Balázs, szia Feri, szia Jani. Szia. Szervusz. Hello, Laci, jól mondom? Laci, honnan hívtál minket? Székesfehérvár. Jól van, Laci, mutatjuk is, hogy mit csinál Óven bácsi, Beru néni. Jó, egyedül vagy? Van, aki segít? Egyedül. A lefolyóba öntik az olajat, látod? Hát milyen világ amiben ez? Amiben a bantuhús sütötték. Hát nem keveset. Engem. Hát figyelj, mekkora egy olyan állat. Nagy. Na figyelj, mutatjuk, mit énekelnek. Na, nem baj, nem törődj vele. Aha. Hát ezt tudom, hogy kitalálod-e. Uh-huh. Igen, ez nehéz feladvány, mondta az apadődő baj. És tudja. Jó vagy, Laci. Őrület. Szinte úgy fütyült, mint az eredeti. Kicsit félre nyomkodtad. Nem baj. Ne törődj vele, nem baj. Így nem. És meg is van az ajándékcsomag. Nagyon szépen köszönöm. Gyors játék volt. Igen.
Hát van ez így, van ez így néha. Lacikám, viszont ez neked egy teljes ajándékcsomagot jelent. Jó, küldjük neked. Nagyon szépen köszönöm. Csak Zsülnek köszönt. Igen. Zsül volt az. Őnek meg pláne. Igen. Hello, ciao, ciao. Hello, mégiscsak karácsony van. Persze. Hangszeres dúdolás. Még egy záró SMS a témánkhoz kapcsolódva. Kislányom óvodájában az udvaron szokott egy kisfiú verekedni. Múlt héten úgy alakult, hogy nekem kellett beöltözni télapónak. Sikerült a kisfiút befenyítenem. Az a legjobb. Gyere ide a télapó elébe. Ha még egyszer hozzád nyúlsz a lányomhoz, halott vagy. És már csavarod a kezét hátulra. Fogod el ezt a virgácsot, megölek kis köcsön. Ha bántod a lányomat. Ez egyébként szellemes. Egy persze pontosan 8 óra, jövünk a legfrissebb hírek után. Folytatódik a show, amelyre az ország ébred. A mikrofonnál az éter nagyágyúi, Sebestyén Balázs, Rákóczi Feri és Vadon Jani. Ladies and gentlemen, ez itt a Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Itt a Klassz FM-en. 8 óra múlt 15 perce, jó reggelt kívánom mindenkinek. Hello Jani, hello Feri, hello. Sziasztok, jó reggelt, de jó volt ez a kis duett. Ez nagyon. Én annyira sajnálom, hogyha Robiból végül mégiscsak autószerelő lenne, mint ahogy tervezi. Igen. Most ezt nyilatkozta ugye nemrégiben, hogy most már szeretne valamilyen tisztességes polgári foglalkozást találni magának, és azt gondolja, hogy az autószerelő a lehető legjobb, amit választhat. Ráadásul Németországba akar költözni, mert szeret ott lakni. Ő bolond, de nagyon szórakoztató bolond. Igen, sajnálom, a baleset történt, hatalmas a dugó, szép napot Brian küldte nekünk, köszönjük szépen. Aztán M3-as Nyíregyháza felé a Babati pihenő után a kanyarban a korábbi 100-as korlátozás 120-ra emelték. Ez biztos, hogy jó hír. M5-ös Szeged felé 44-es kilométer van egy trafi, Expo Tomi küldte nekünk, és Sajószöged Nagycsécsi végén kék Suzuki-ból trafiznak, ez Tibika. És nagy A-val. Tibika így írta nekünk. Köszönjük szépen. Újpesten a Tél utcánál a Lehel tér irányában hatalmas baleset van. 11-es villamos és a buszok se járnak. Manócsék küldték nekünk. Köszönjük szépen. És hát körülbelül ennyi. Mi van a hó előrejelzéssel lesz? Karácsonykor mondanak valamit? Most már azért ráfordulunk a célegyenese, talán már egy ilyen belátható távolságon belül van. De előtte mondanak. Mondanak havat előtte, igen, tényleg? Igen, azt hiszem, hogy most vasárnapra mondanak hószálingozást, és, ja, és hát lesznek mínuszok a rákövetkezendő két napban, hát nyilván az lesz, hogy mínusz kettőt mondanak körülbelül, és hát talán megmarad, talán. De hát a hószálingozás az ugye nem jó, egy jó, nagy hó. Jó, az nem erős. Igen. Hm? Nem akartam letörni a lelkesedést, de János csak így jó, a túlregek annak is örülnének, mert esemény lenne az élet. Az igaz, ott nincs. Jó, szóval, hogy akkor nem lesz fehér karácsonyunk, engedjük ezt a dolgot el. Ugye? Jól értem. Hát, jól értem én. Olyan régen volt már, és én ezt annyira szeretem. Főleg azt szeretem. Mikor volt utoljára? 3-4 éve. Nagyon-nagyon régen. Nagyon régen. Nekem volt egy ilyen, bevett ilyen kis szokásom minden a karácsony este, hogy amikor már mindenki aludt, akkor fogtam magam, és akkor... Adásképes? A... Ja. Tessék? Adásképes? Ja. Hát mondani, nem. Már az után történt mindez, és akkor ráraktam a pórászt, nem levettem magamról a pórászt, és ráraktam a kutyára, és akkor kimentünk sétálni, és én ezt mindig annyira imádtam, hogy ilyen éjfél egy óra körül kint sétálunk úgy a kutyával, hogy gyakorlatilag már mindenki alszik, és ott vannak azok a behalvazott gyönyörű utcák, gyönyörű lőrinci utcák, és annyira kellemes, annyira jó hangulat volt, és ezeket annyira visszasírom. Ez egy ilyen kis, nem is tudom, egy kis tradíció volt nálunk mindig. De hát akkor még volt hó. De hó nélkül nem is mész, akkor csak a hó van? Tehát hó nélkül... De, és ott rohadjon meg mindenki. De az a baj, hogy, hogy annyira fantasztikus volt. Tehát, hogy ott tényleg olyan, olyan meghit volt az egész. Ma volt romantika. Na, akkor veszed ki belőlem utolja. Az utolsó csepp romantika, amikor az utolsó havat láttam. A mi gyerekeink lassan olyanok lesznek, mint az afrikai gyerekek, hogy már nem tudják, mi a nem kódja. Nem, mi 5-10 év, és effektíve nem nagyon itt találkoznak már vele, és az esik a hóak, hogy állnak az ablak előtt, tátott száj, hogy ez mi? Hóágyút. Mi ez? Hóágyút megrendelted? Nem. Hát, ja, legyél már stúr, de összedobjuk. Ja, nem foglalkoztam velem. Igen, volt egy ilyen elmögöteg ötlet. Igen. Az a Vikinek is ai. Meg vagy. Az nagyon jó lenne. Behogyóltabb, hogy ezt tűzcsapra kell kötni. Nehogy már nincs tűzcsapod. Nem mondd már, hogy még nem oltottátok a házatokat. Nem mondd már, hogy még nem gyulladt ki egyszer. Nem, ugye a hóágyúnak a lényege, hogy azt vízből csinálják, tehát az egy elég nagy hely kell, vagy hát olyan hely, ahonnan elég nagy mennyiségű vizet tudsz felvenni. Vagyis ugye tulajdonképpen egy tűzcsapra kéne rákötni szerintem, és aztán lehetne hóágyúzni. Figyelj meg,
hazafelé érted, véletlenül ráfarolsz egy tűzcsapra ott a közelben. Már megvan a nyomás, megvan a víz. Akkor koripálya is van. Koripálya is lesz a gyerekeknek. De mekkora lenne? Képzeld el, hogy kimegy a gyerek este is. És nézd meg. Hó. Vicces! A szomszédnál nem. Az utcában nem. A szomszédban nem. Várjatok meg, gyerek. Csak az udvar, persze. Csak az szomszéd nem kap belőle. Mit látsz? Hát figyelj, mini hóágyú Snow 3001-es típusú, 30 rugó. Nem bérlés, a tied. Érted? Bármikor hó. Hello. 30 rugó. Hát most összerakjuk. Hello. Mondom neked, tessék. Hát figyelj, ez kész, és ez mindenki kész lenne tőle. Egy literes folyadéktank, 2 méteres hatótávolság, mondjuk nem mondjuk nagy. Mondjuk az, igen. Jó, hát az elég. Abból pont kifújsz egy hóember. Halkan, figyelj csak, halkan szállingózik a hó. Kompakt hógép, ami maximum 2 méterig mi löki ki magából a műhópelyheket. Na? Hihetetlen. Pont annyi a kilökési távolság, mint Ferinek. Én, mintha én elfeküdnék. Távirányítós. Távirányítós hógép, érted? Nem kell állandóan menni. Bent vagy végig a gyerekkel játszadoztok bent a padlószőnyegen, tologatjátok a matchboxokat, közben nyomsz egyet a távirányítón, és elkezdik behavazni. Benni, nézd hava. Csak nekünk. Hát igen, ez és egy kis mini felhő. Tényleg a tetőre rakjátok, és hogyha ráadásul van benne egy ilyen kis szervomotor, és jobbra-balra, akkor az a gyerek nem is fogja tudni értelmezni. Miért ilyen furán esik a hó, tudod, hogy jobbról-balra, balról-jobbra, jobbról-balra, balról-jobbra. Az óriási ajándék lenne. Múltkor a gyerek a bevásárló központban ránézett egy ilyen kanyaros szánkóra, hogy kanyarodni lehet a szánkó, és nem értett, hogy mi az. Tehát effektíve nem tudta, mert hogy nem ült még nagyon szánkó se. Egyszer még, amikor egészen kicsi volt. Kiestek a kis kocsi kerekei? Igen. Nem. Az a szánkó. Ez szánkó. Ezt még évekkel ezelőtt lehetett használni, most már olyan túl sok értelme egyébként nincsen. Na, ugye... Szoktunk mi azzal foglalkozni, ha egy magyar előadó beperel egy külföldi rockstárt, vagy előadót, hogy lenyúlták a dalát. Ez hazánkban valamiért nagyon nagy divat. Nem tudom, hogy máshol is csinálják-e, hogy így akarnak meggazdagodni. Teszítek, egy emberhez köthető. Ez egy emberhez köthető Kozsóhoz, aki egyébként hál' Isten most már olvassuk mi is a híreket, hogy jobban van, és továbbra is örülünk neki. Jobbulást kívánunk neki. Ő volt az, aki sokszor ugye különböző nagy popsztárokat akart letérdeltetni különböző perekkel, és mindig hozott egy dal, amiről megállapítottuk, hogy nyomokban se hasonlít az eredetihez, nem, hogy plagizálásról nem lehet szó, vagy plágiumról, effektíve semmi köze az egyik dalnak a másikhoz. Ugye Kozsó egyik dalánál pont azt mondta, hogy Lady Gaga nyúlta le, és csinálta meg belőle a, nem tudom, Born This Way, nem tudom, melyik dal csinálta többet meg is belőle. Megjelölt hát a bő. Igen, nem tudom, mi lett a perről, és akkor Kozsó azt mondta, hogy az ő amerikai menedzsmentje már, ugye hát kezeli az ügyet. És... most van egy magyar énekesnő, akit lehet, hogy ti jobban ismertek, mint én nem tudom, hogy ő kicsoda, aki beperelte Beyoncé-t. Hogy ez így hogy működik nálunk, hogy mindig magyar előadók világosodnak meg? Vagy aztán lehet, hogy többi országban is ez van, hogy mindenki meghallja a saját dalát a nagy hát tök egyszerű, amerikai előadókban? Ha belegondoltok, hányszor hallottuk azt a mondatot, hogy Amerikában nem tudják, hogy hol van Magyarország. Ugye? Igen, ezen sokszor volt. Sajnos, ilyen, hogy Európa még úgy, hogy megvan nekik, de az európai országok már nem. Nagyon Magyarország meg abszolút nem. Most már azért tanulgatják. Honnan lopsz? Akiről nem tud senki semmit. Igen. Ugye? Hát az amcsi népnek akarod eladni a dalodat. Te vagy Beyoncé, az a gyönyörű. Kifogytál, nem áll mögötted a világ legjobb zeneszerző gárdája. Érted? Tehát, hát meg nyilván nem látsz olyan toplistákat, olyan bevételi toplistákat, hogy mit tudom én, ebben az évben a legtöbbet mondjuk Berecki Zoltán kereste. Igen. A meg popeladok közül, tehát őt nem érdemes beperelni. Viszont azt, aki ezen a toplistán mondjuk ott szerepel, nem tudom hány száz millió dolláros bevétellel, hát az nyilván érdemesebb, hát ha bejön alapon, beperelni, nem? Igen. Azt úgyse veszik észre, Amerikában nem tudják, hogy hol van Magyarország, soha nem fognak magyar előadót hallgatni, ergo tőle kell ellopni. Tehát innen kell elvenni. Innen kell lopni. Uh-huh. Micura, jól mondom a nevét? Micura. Micura? Igen? Uh-huh. Ő egy... Micura. Micura. Micura? Nem tudom. Nem, Micura. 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 Ez vezetéknév, keresztnév, vagy ez az előadói neve, hogy Micura? Ez olyan, mint a Zséda. Uh-huh. Ja, ez olyan, mint a Zséda. Micura. Zsédenyi Adrien lett Zséda, Mihályfi Cunami. Tényleg. Valószínű ez lett. Így lehet. Pontosan így lehet. Így lett a Micura, igen. Ő azt mondja, gyerekek, ez az éhívám, hogy a büdös életben nem hallottam még róla. Nem. De segítsetek, dolgod. Ha ti igen, de nyugodtan mondjátok azt, hogy te mekkora büdös nagy bunkó vagy. Soha nem hallottam róla, nem. Jaj, nem. De jó, ilyenkor mindig menjük. Lecsapnék el a lehetőségre, de nem, sajnos, ez most nem él meg. Azonnal bemondanád, ahogy tehetnél, de most ezt nem tudod bemondani. Szóval azt mondja, hogy ő 1997-ben megjelentetett egy dalt, ami a Bajba, Bajba, Pelem, ez a dal címe.
És ezt a dalt nyúlták le az ő engedélye nélkül. Na most ez nekem is új, mert se Beyoncé dalát nem hasonlítottam még össze ezzel a dallal, se ezt a dalt nem is hallottam még. Tehát most először meghallgatjuk, hogy van-e bármiféle hasonlóság. Micura Mónika ilyen egyébként. Igen? Igen, Micura Mónika. Na, jól, megkerested. Eszembe jutott. Móni. Eszembe jutott a Google-ról. Akkor hívjuk Móninak, vagy Mónikának, nem tudom, hogy melyiket kedveli. Tehát azt mondja, hogy... akkora sláger lett a Beyoncé dalából, hogy még Grammy-re is jelölték, pedig tulajdonképpen ez az ő dala. Aha. Uh-huh. Hát gyerekek, ha ez most tényleg így van, hát akkor meg kell hallgatnunk, és el kell döntenünk, és igazat kell adnunk, és el kell kapnunk Beyoncé-t, és felháborodott hangvétől levelet írni a Sony-nak, vagy nem tudom, hol fut Beyoncé, hogy mi a nagy büdös fenét képzelnek magukról. De így tényleg, van, állítsa már le magát. Állítsa már le magát Beyoncé. Ezt a Beyoncé-t ezt ismeritek? Hát, vannak kísérletei a zenei világban. Igen, próbálkozik? Próbálkozik, igen. Nem is tehetségtelen a lány. Na, a Beyoncé az a Drunk in Love. De hogy szoktuk csinálni? Először meghallgatjuk az eredetit, mármint Micura dalát, és utána a Beyoncé? Úgy kellene. Mónika, igen. Mert hogyha a Beyoncé, vagy igen, Beyoncé azt mondtátok, hogy annál az előadónál majd előjön a déjà vu érzés, vagyis hiba a Matrixban, akkor rögtön tudni fogjuk. Uh-huh. Rögtön tudni fogjuk, hogy tényleg ez egy eredeti Micurinda. De látjátok, milyen Micura. Öregek vagyunk, hogy mi már Micurát se ismerjük. Mi zeneileg nem vagyunk túlságosan műveltek. Aha. De ezt most komolyan mondom, hogy van egy generáció, akiknek már Micura jelent valamit, de hogy nekünk már nem. De nem azért, mert nem szeretjük, hanem mert egyszerűen ennyire idősek vagyunk, hogy nem hallgatjuk, nem? Úgy se ismerős, hogy Micu? Mert az a művész Micu. Neve. Micu. Úgy ismerős, ugye? De... mert Micura Mónika, és abból lett a Micu. A Micu. Micu, uh-huh. Tehát ez a művész. Jó. Most már beépült, megjegyeztem. Jó. Itt tényleg, itt lopnak most már az Omegától, ugye volt az ügy, az a Kanye West, Kanye West. Igen, a Kánya. Kánya az magyarul. Kata idősebbik testvér Amerikában, Kanye West. Lopott az Omegától, de talán ők el is ismerték egyébként, és fizettek is, tehát abból ott volt valami, ugye folyamatosan tőlünk lopnak. Miért hát csinálják ezt? Milyen cudarvilág ez. Na, akkor mit hallgassunk meg először? Először Micurát be tud játszani, és van nekünk Micuránk? Az a Micura dal. Na figyeljetek, így szól Micura dal. Az első 13 másodpercet nagyon figyeljetek, jó? De szépen énekel. Nagyon gyönyörű hangja van. Jó hangja van. Nagyon szép hangja van. Mondjuk vidámabb nem lettem. Jaj, bocs, nem ez jó. Volt hagyja, a cél. Nem, most nem mindig. Ítéletet kell hozni, ez egy szomorú vagy egy vidám dal. Ez egy szép dal. Jó, oké, tehát ez a dalocska. Ben van a füledben, Jani? Bement a füledben? Persze. Hozd vissza egy kicsit. Nem, akarom egy szépen. Tényleg nem. Nem ő cinkeled vele. Na. Ha, jó, gyorsan nézzük a Beyoncé-t. Igen. Nagyon kiváló énekes. Most nagyon így jó, igen, azt írják, hogy a Geszti Désféle dzsungel könyvében is ő énekel. Uh-huh. Köszönjük szépen. Hangja az elején. A segítség. Ő az eleje lánya, Micu? Így hívja ő is, az eleje lánya. Én csak így hívom meg a gyerekek is, hogy az eleje lányt hallgassuk meg. Egyébként tényleg így. Az a nyitányban van egy, és akkor most már tényleg megvan az ő hangja, gyönyörű. Igen. Jó. Most elfejtettem a dallam. Nekem meg. Ugye fájrólt érdemes. Jó, oké, hol van a Beyoncé dal? Na figyelj, Beyoncé dal. Beyoncé-nak hányadik másodpercétől kell ez, figyelj, az elejétől? Hol jön be a Beyoncé dalba a Micu? Gyere, Juli. Gyere, te vagy a szakértő. Gyere, Juli. Uh-huh. Gyere, Julikám. Gyere, mondd bele a Micu. 17. 57. Ott a Miki a léga. Ott 3-asban mondjon. 57. másodperc, a legeslegeleje. Tehát megy a Beyoncé vonul a tengerparton, és egyszer csak megszólal az a hang. De ez nem videó. De ha most tényleg ellopta, nagyon dühös leszek. De kezd el, indítsd el. De csapodni kezdesz majd? Hát akkor felhívjuk Beyoncé-t. Ez volt az? I've been drinking. Tehát maga a dallam. Aha. Hát mutasd a Micurát még egyszer, tegyük be, és akkor egyébként? A hangszín szerintem az hasonlít. Bár egyébként, amikor... Hát az nem perelhető a hangszín, érted? Hát hallgass a Micurát, figyelj.
Még véletlenül sem. Micsoda? Ha nem hallod? Ja, tényleg. Most, hogy mondod. Ez ugyanaz. Ez ugyanaz. Hallgass meg a Beyoncé Jules. Most gyorsan, most gyorsan. Gyorsan, te... Ugyan. Nem hat, tényleg nem hallod. Hát akkor azért biztonságkedvéért, hogy a Perelje Mábe Micura Ofraházát is, jó? Mert hogy... Egyébként simán. I've been drinking. Hú, de jó hangi. És jön ezzel a... Ezzel a vakítással. Fúj, ez a csúnya hangolul. Micurát, még egyszer, Micurát. Ez nem az, igen? Ugye mennyire hasonlít? Igen, mennyire. De a izé miatt megismered a... Csoki, perelünk. Én adom. Igen, úgy érzed, hogy megyek, figyeljetek, én szurkolok nektek mindenképpen. Távolra. Remélem, hogy anyagilag is beszálltok. Ugyanaz az elején, Jani, ne legyél egy süket, kérlek. Perelünk. Tényleg. A rohadék Beyoncé. Ez ő is énekes nő. Komolyan mondom, hogy érted, ők learatják itt a babérokat. Ez most ki a Beyoncé? Akkor énekelj nyugodtan. Látod? Most. Látod, hogy össze lehet keverni. Hát tényleg. Micura, énekelj nyugodtan, de most Beyoncé lett, azt mondom, hogy hallgass el, te céda. Én is ott leszek majd a közelben, amikor pereltek, jó? De tényleg az a tádádám, az az eleje, az tök ugyanaz. Hát te zenész vagy, neked elhiszem. Hogy? Holaimnek hol tévedtél? Ne, tényleg ugyanaz. Kicsit rontja az esélyeinket, hogy ugye Micu saját bevallása szerint is egy régi cigány népdalt énekel. Aha. Tudod, tehát, hogy azt a cigány népdalt, azt mondjuk Beyoncé máshol is belebukhatott ebbe, vagy bele akadhatott, érted? Aha. Akkor nem lehet, hogy Micura megegyezik a cigány népdal szerzőivel, és ketten együtt, vagy hárman bepereljük Beyoncé-t? Tehát mi? Aha, az alapszerző, mi az eredeti szerző, és Micura, és bepereljük Beyoncé-t? Nekem most nem azért mondom, életben, de nekem van egy elég régi felvételem még középiskolából, amikor megpróbálkoztam az Acsitári hegyek alatt című klasszikusat. Fia, ha a csík bármikor is megpróbálja lenyomni, én perelek. De az más, mert ők azt mondják, hogy az az Acsitári hegyek alatt. De nem mondják, hogy azt én előbb toltam, mint nem, ő. Mert hogyha te énekelted, nem lehet ráismerni, tudod? Á, de hogy itt a Beyoncé azt mondja, hogy ez egy saját igen. dala. Valaki kérdezi, hogy mit szuráltok ott a rádióban? mi ez a nyikorgás? Hány másodpercről lehet perelni? Tehát mikor tol? Hány másodperctől van ilyen, hogy 5 másodperc egyezőség számít nyúlásnak? Az 5, ez kevés, nem 30. 30 másodperc ugyanolyat kell csinálni, és azt nyúlás, ha 26, én lenyúlok tőled, és csak 20 másodpercig egyezik, akkor te nem tudsz perelni? Ha 29-en nyomsz egy pausét, akkor ott már megvagy. Az a tied, nem az enyém. Tehát a Stingnek az Englishman in New York-et 29 másodpercig én lenyúlom, és a 30-tól tök más a dal, akkor nem tud beperelni Sting, hogy ez az ő dala. Hát akkor már mennyi valami, hogy akkor mennyi már valami a izében, vaskosabb csapás irányban, egy Michael Jackson nyúlja le, vagy egy Beatles-t. Ott azért van Della. Azt nagyobbat tudom kaszálni, igen. Hát gyerekek, nem tudom. Hát. Nehezen megadható. Nagyon jó énekesnő, fantasztikus hangja van, sok sikert kívánunk neki. De hát azért én nem állnék bele így karácsony előtt, főleg nem. Vagy legalább de pont azért most, mert a kicsit ott meg van gyengülve az izé, és a Beyoncé is, érted? Ajándékvásárlás van, meg fenyődíszítés. Igen. Most kell most nagyon meg vannak gyengülve egyébként. Anyagilag nemrég láttam egy kis fotóösszállítást a kecőjükről. A nappaliuk az úgy néz ki, hogy a nappali mellett közvetlenül van egy lift. De az a lift az nem egy személyfelvonó, hanem gyakorlatilag a garázs tolja föl a nappalinak a szintjére, és utána pedig elkezd forogni, hogy meg tudják nézni a vendégek azokat az autókat, amiket nemrégiben vásárolt Beyoncé. Egyébként nyomorúságos körülmények között élő, és nem keveset, hanem nagyon keveset kereső férje. Beülnek oda szépen, és megnézik a legújabb kis Bugattikat, Ferrarikat. Igen, az nagyon durva, azt én is láttam. Mikor a garázsból így megjönnek az autók a nappaliba, egy lifttel. Ez jó, nyomnak egy gombot, és följön a garázs. Na, nagyon hasznos. Nem levedek a garázsba, hanem följön a garázs. milyen értelmes pénzköltés, nem? Az volt. Öcsikém, nyomd már meg a gombot, jöjjön már fel az a Bugatti verjén, és akkor följön a Bugatti verjén, és egy üvegfallal van elválasztva, míg te ebédelsz. Hát figyelj, a garázsból bárki ellophatja. Ott van hátul a verjéron. Hátra megyünk, megnézzük, nem kell hátra menni. Ide látod, forgatjuk. Ezt megint rosszul látod, mert nem azért forgós a garázs, hogy te vakítsál vele, hanem orral beállsz a nappalidba. Igen. Megfordítja, és orral tudsz kiállni. Aha. Érted, nem kell tolatni.
nem használod fölöslegesen a tollatás gombot a Veyronon. Ja, értem. Hát és egyébként megmulatniuk kell közben az időt, míg ugye a házasszonya a YouTube-ot bújja, hogy mit nyújjon le. De miből tud ilyen kecót építeni? Hogy pofátlan módon mit szudalából lopja tessék a magyar dalokat. Érted? Ebből tud ilyen kecót. Így könnyű? Mennyi? Így könnyű. Igen. Legközelebb mit fog elnyomni? A ding-dongot? Hát, akkor perelünk. Akkor megint akkor perel. Is. Akkor is perelünk a pénz. Igen. Na jó, hát meg kellett hallgatunk, kíváncsiak voltunk. Igen, dönts el mindenki saját maga, hogy kinek van igaz. A 8:30 múlt pontosan, 4 perccel jövünk Ákos hírei után. Ez itt a Morning Show a Klassz FM-en. A Klassz FM-en. 3:90 pontosan, jó reggelt kívánunk mindenkinek. Jászapátina a Hevesre vezető úton most lövik be a trafipaxot. Biciklist gázolt a villamos a Pozsonyi úton, a Kagylós kútnál. Orsi küldte nekünk, aztán trafi van az M3-ason, a 204-es kilométernél Budapest felé. Kútbundi írta ezt nekünk, köszönjük szépen. És hát igen, igazából azt nézem, hogy nincs nagyon több. Na, hármasugrást játszunk. Majdnem azt mondtam, hogy az év utolsó hármasugrása, még nem az utolsó, de lassan már az egyik utolsó játékunk. Ugye? Milyenek a kérdések? Nehezek? Könnyűek? Azt mondja, hogy köszönöm a kérdést, mert ezáltal is rávilágítasz arra, hogy milyen fontos munkát is végzek. Köszönöm, nem nehezek. Nem nehezek, jól van. Na megnézzük, hogy ki a játékosunk. Hármasugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki. Halló, jó reggelt! Halló, sziasztok! Sziasztok vagyok! Hello, István! Honnan hívsz, István, minket? Budapestről. Budapestről, mit csinálsz? Gépkocsi vezető vagyok. Gyors és gépkocsi vagy? Nem, csak simán gépkocsi. Gépkocsi vezető. Uh-huh. És merre vagy most a fővárosban? Hát most nem a fővárosban vagyok, most Nógrád szakálon vagyok. Oda kellett vinned valamit, vagy valaki? Igen, onnan hozok valamit. Onnan hozol valamit. Uh-huh. Jól van, hát akkor nem is nagyon tud senki segíteni, egyedül vagy. Hát, nagyjából igen. Hisz magadban. Jól van. Szokott menni a hármasugrás? Valamikor jól megy, valamikor valamit nem tudok. Uh-huh. Hát ha az elsőt nem tudod, add le majd a forgalmit mindenképp. Azt mindenképp, igen, most látom, az elég könnyűnek tűnik. Mehetünk? Mehetünk. Így szól az első kérdés Morning Show Klassz FM-es nyakbalkasztóért. Melyik autópálya mentén található Nagy Kanizsa? Hát az M7-es. Ekkora zicser. Ez nagyon, nagyon könnyű volt. Menjünk-e tovább? Megyünk. Sapkáért, sálért, így szól a második kérdés. Melyik labdarúgó csapatban játszott 14 éven át Dárdai Pál? Hertha BSC. Pontos, hogy a Hertha legendájáról van szó. Csanyó! Na most mi legyen? Megyünk. Igen? Igen, előre. Ezt előre a Lenini úton. Ó, azon már ne, ha lehet. De viszont csak ne forduljunk. Harmadik kérdés így szól, karácsonyfa díszért. Morning Show-s Klassz FM-es karácsonyfa dísz. Melyik két európai ország határfolyója az Odera? Ne kapkodj. Odera. Túl az Oderán. Van egy ilyen? Egy ilyen dal. Dal, vagy Tudolás. Egy vers részlet. Hát, ha most ez nagy cip lesz. A folyóból partja. Németország. Mit mondtál? Ja. Nem hallottuk, mondjad? Németország, Lengyelország. Igen! De nagy baj. Segített a dalunk. Igen. A hegyek meg a balpart. Hát az nem, de... nem csodálom. Jól van. István, megvan minden, csod nélkül ügyes vagy. Nagyon szépen köszönöm. A Metallica kísérjen utatokon. Köszönjük. Szívemből beszélsz. Kedveled? Azért mondod? Nyilván, persze. Hát, én már nagyon régi hallgatottok vagyok. Még a Rádió DJ. Volt ilyen. Ugye? Volt. Igen, megszűnt. Ugye? Megszűnt, egy nagy veszekedés volt mindig, és egyszer beadtad a Metallicát. És akkor rend lett. Fegyelem. rendet és fegyelem, igen. Jól van, köszönöm. Itt már nem meri beadni, tudod? Itt már nem mer betenni Metallicát. De volt. Még amikor a legelején amikor elindultatok. Amikor nem volt itt a Balázs, persze. Igen, nem, amikor legelején elindultatok, akkor egyszer voltam a nap hallgatója,
és akkor megint megkaptam. Na, látod, néha, néha azért van egy kis Metallica ritkábban, főleg amikor szerdai napon is értekezlet. Köszi a játékot, ciao. Én köszönöm szépen. Hello, sziasztok. Hello, hello. Neked köszi is, viszont. Neked is, ciao. Hello. Hello, hello. Ez volt a hármas ugrás a Morning Show-ban. Készülj a következő megmérettetésre. Na, ha már dalok, a morningshow.hu-n lehet szavazni a retro dalokra. Nem, már van ilyenünk. Itt csoda, gyerekek. De jó vagy. Fejlődünk, fejlődünk. Mert eddig ugye mindig az volt csak, hogy mi itt ültünk a Janival bután, te meg nyomtad a raidat, és hogy most végre az van, hogy a... Ne haragudj. Beleszólhatsz most már, de itt. Hogy a hallgató is beleszólhat. Ez jó. Jó. Ez nagyon jó. Jó. Bizonyám. De nem arról szól a szavazás, hogy amire egyet a szavazak, az lemegy, hanem ami a legtöbb szavazatot kapja, mondjuk az egy dal, vagy az a két dal, ami a legtöbb egy-két szavazatot kapta, az biztos, hogy lemegy a retronapon. Tehát azért teljes... Tehát azért mégis... Teljes hallgatói irányítás nincs, de lehet Balázs kiválasztotta azokat a dalokat, amiket ő szívesen hallana kedden, és ezek közül lehet majd válaszolni. Bár végre szavaztok, úgy is lement volna. De tényleg érdemes, döntsétek el, jó a morningshow.hu-n, ott vannak a dalok, szavazgassatok, nyugodtan nyomkodjatok, és van egy fotópályázatunk. Így van, a fotópályázatunknak pedig ugye az az elnevezés, hogy így készültök ki ti, és nem csalás, nem ámítás, 50 ezer forint készpénzt, illetve Morning Show-s meglepetés ajándékcsomagot lehet nyerni annak, aki a fotójával a legtöbb lájkot gyűjti össze. Betegek a fotók eléggé, nem? Természetesen semmi közel nagy részüknek a karácsonyhoz, de örülünk nekik, mert hogy nagyon viccesek. Igen, ha valakinek van egy kis ideje, akkor nyugodtan kalandozzon. Ezek lehetnek egyben titokban készült fotók a nagyiról, ahogy elbóbiskol az égő karácsonyfa alatt, vagy unokákról, gyerekekről, süteménykészítés közben, bevásárlás közben, faszállítás közben például, úgy, nem? Külön várjuk, az állító is rajta van. Van. És ha nagyon a nagypapa, annál inkább örülünk neki. Akkor még van jövő. Így van, a faszállító nagypapa, amikor viszi a fát a vállán, és szállítja, nagyon fontos, ugye, vagy a faszállító nagymama, hát az is ugye nagyon fontos, hogy amikor szállítja a nagy fát, akkor azért fotózzátok le. Mit csinálsz, nagypapa, mit csinálsz? Ja? Úgyhogy ezeket tessék lefotózni, és feltölteni a morningshow.hu-ra. Beteg pályaművek vannak, úgyhogy érdemes kalandozni. Ja, és egy picit dezinformáltan hallgatókat, ezt mindenképpen ezt szeretném mondani, hogy nem a karácsony előtti vasárnapra mondanak havat, hanem a rákövetkezőre. 26-ra, hát az illetve 28-ra. De tényleg. Úgyhogy van egy kis fázis késés, van egy kis csúszás, tehát hogy igazából Balázsnak egy héttel későbbre kellene rakni a karácsonyt, mert akkor még talán összejött volna. Most idén is ez a kis fehér karácsony, ami nem fog. Na, ez nem lesz egyébként. Mármint, hogy fehér karácsony. Hát, ha egyszer megmondtad, akkor nem lesz, az nem lesz, hát nem? Igen. Viszont érdekes dologgal jön elő a Facebook, erről beszélünk majd a hírek után, mert hogy egy képelemző algoritmuson dolgoznak ők ott, és azt szeretnék, hogy a rendszer szűrje ki, ha a felhasználó ittas állapotban szeretne fotót feltölteni magáról, illetve azt sem engedné, hogy mások engedély nélkül posztoljanak képeket rólunk. Hűha. Tehát tulajdonképpen a rendszer kiszúrja, ha te részeg vagy, és nem engedi, hogy felrakjál valamilyen posztot, vagy éppen egy fotót saját magadról. Na. Tehát várjál, le kell a vége a posztjaim, hát, akar Feri, a célhoz, rajzolni fogsz. Gyerekek, nagyon rosszak vagytok. Nem, most vele, az a kérdés, hogy valaki engem lefotóz, ahogy én ittasan állok, akkor azt nem engedi a Facebook, vagy így van. Én magam se tudok posztolni, úgyhogy ittas vagyok. Te se. De miért? Mert ezt írod, mi köze hozzá a Facebooknak, de tényleg, Zuckerberg, vegyél már vissza. Figyelj, mert hát rossz hatással van. De ne, hát így emberek életeket élnek így le, hogy ez a mondatuk van. Rossz példa. Tehát, ha te részeg vagy, és le akarod fotózni saját magadat részegen, aha, és ezt feltenni a Facebookra, ezt nem tudod feltenni, mert az algoritmus felismeri majd, hogy te részeg de hogy? Vagy. Hogy mindenki egy irányba néz, csak te nem. ez érdekes. Ez de a ha részegen én lefotózom a Józan Janit, és azt akarom föltenni aláírással egyetemben, ami már nyilván olvashatatlan, mert Azt egyféleképpen tudod megcsinálni, hogy összefogsz még magadnál egy négy részeg embert, és mivel a Jani lesz az egyetlen józan, így neki lesz más az arca, vagyis róla fogja azt gondolni. Mert az így van, hogy részeg, és ezért a négy részeg egy józannal tud majd fotózkodni, és nézi az algoritmus, hát itt ez az egy gyanús, akkor őt nem engedem. Ha józant kitakarja, és a négy részeg pedig ott fog egy józannal mosolyogni, tehát mindig vegyél magad mellé három józant. Aha. És akkor
Így van. Vagy hogyha mondjuk túl vagy sok... Vagy négy részeget és egy józat. Igen. És te vagy a józat. Hogyha túl sok például a pulóvereden a félig megemésztett répakocka, akkor sem engedik föl. Répa, de szerettem répa. Lassan jó, hogy ezek a Zuckerbergek tényleg engedik használni hallott? Ezt a Facebookot, nem? Hát most már mindent megmondanak, ha van 100 000 követőd és rányomsz egy képre, azt egyébként ne gondoljátok, hogy 100 000 ember megkapja, mert nem, csak mondjuk 10 000 ember, tehát nem is kapod meg, nem is nyomhatod, ezt csináltod, azt csináltad, tehát jó, hogy lassan létezhetsz ezen a Facebookon, mondjuk én nem vagyok, de Feri, te mondjuk Facebookozol. Igen. Tehát, de milyen jelei vannak? Tehát, hogy hol, tehát lát majd az algoritmus 3 ölelkező embert, akkor azt mondja, hogy egy részeg ember mindig ölelkezik, és akkor nem engedi felrakni? Tehát egy részegen ölelkezem mondjuk, mert aha, egy szeretett rohamot kapok, akkor nem engedi majd felrakni a képeimet? Vagy te mondjuk sokat beszélsz, vagy te fekszel a földön, és mindenki átlép rajtad, akkor de kiszűri? De azt engedi, mert az már eddig is van ilyen képfőn. Vagy összehasonlítja az előző képeiddel, igen, és ja, megnézi, vagy hogy tudja ezt kiszúrni? Hát egyébként valamit biztos, hogy bele fognak ebbe a programba applikálni, tehát olyan standard dolgokat. Tehát, hogyha van egy olyan fotó, amin azt észleli a program, hogy mondjuk minden orlukába az illetőnek van belerakva egy-egy cigaretta, illetve a füleibe, és a szemöldöke pedig le van borotva, az és mondjuk érthető. És rá van valami írva filctollal, fekete filctollal a homlokára, és csúnya szó, akkor ott azért lehet sejteni, hogy az illető részeg volt nagyon, és a barátai egy picit megviccelték. Igen. Most az új, ezek már tudnak új lenyomatot olvasni, lehet, hogy már... Ne, nem mindegyik, csak azt ígéri. Hogy van benne egy alkoholszonda. Hogy be kell fújnod, igen, mielőtt Facebookozom. Nem tudom, na erről beszélünk, illetve arról majd a hírek után, hogy alkoholos állapotban ki mekkora bakit követett már el, amit másnap nagyon megbánt. De ugye, csúnya téma. De eleve csúnya. Jönnek a céges bulik, de nem akarjuk szűkíteni a dolgot, hanem amikor te megvilágosodsz, mert itt áll kettő felest, és beolvasol neki, és fölhívod, és elküldesz egy szerelmes üzenetet annak, akinek nem kellene, vagy rácsörögsz, vagy ott áll melletted, és megfogod valamit, amit nem kellett volna. Tehát alkoholos állapotban ki milyen tettet hajtott már végre, amit másnap meglát. Amit másnak nagyon megbánt. Igen, felbátorodva, erről beszélgetünk. Majd 4 perc, pontosan 9 óra, jövünk a hírek után. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora Sebestyén Balázsral, Rákóczi Ferivel és Vadon Janival. Itt a Klassz FM-en. 9 óra múlt 12 perccel, szép reggelt. Kívánunk mindenkinek, jó reggelt, itt vagyunk, az utolsó órába vágunk bele ebben a pillanatban, és azt nézem, hogy kevesebb a közlekedési hírünk, mint szokott lenni, de talán azért, mert minden rendben van az utakon, nem? Ma születik a gyerek, hogy utolsó órában... Nem! Ja, azt hittem, hogy innen egyből viharzottak. Nem, hogy az utolsó órába vágunk bele, azt mondtam. Kerecsend, Trafi, Fehér Asztra, Egró vagy Egrő küldtesz nekünk. Köszönjük, ebben a pillanatban koncertak 3-an a 12. kerületben, az Alkotás úton, a Déli pályaudvar és a Királyhágó utca között. Kifelé alakul a dugó. Boldog karácsonyt üzeni Marcus. M1-es Budapest felé a 107-es kilométernél autó az árokban. Figyelje mindenki az úton. Ezt is SMS-ben kaptuk, aztán Jászapátin a Hevesre vezető úton most lövik be a trafipaxot, valamint Újpesten, az István úton a Könyves Kálmán gimi előtt van egy komoly baleset, villamosok nem járnak, terelik az autókat, méghozzá azokat, akik a központ felől jönnek, ezt Norbi küldte. Nekünk Solymáron is van egy nagyon nagy baleset, és hatalmas a dugó, írta Brian, vagyis mindezen SMS-ek ugye megcáfolják azt, amit mondtam, hogy minden rendben van az utakon, mert hogy közel sincsen rendben minden az utakon. Na, a Morning Show-s appünk valamiért nem működik, ezt többen írjátok nekünk, hogy ott valami fura zene megy, azzal nem is nagyon tudunk mit csinálni, ezt egyszerűen érdemes lehet kitörölni, mert hogy a klasszfm.hu-n és a morningshow.hu-n keresztül tudjátok az élőadást leginkább hallgatni. Tehát ott most csekkoltuk, az működik. Az jól szól, az működik, az applikációban valami nem stimmel, valaki ránk hangolódott, és egyszerűen egy kalóztámadás áldozatájával váltunk, és föltettek valami olyan adást oda, ami nem mi
szolgáltatunk, tehát az nem jó. Az nem lehet, hogy a te retrozenéid akadtak ott be, és arra lehet rákoppintani? Igen, és csak azok szólnak. Úgyhogy, ha valaki szeretne bennünket online hallgatni, tudjuk, hogy sokan vagytok, akkor a morningshow.hu-n, vagy pedig a classfm.hu-n tudjátok ezt megtenni. Ott jól szólunk, ugye? Nagyon jól szólunk. És ott a mi zenéink szólnak. Igen. Az előbb például Ákost hallottam, aki elég időt kért, nyilván ő sem vette még mindenkinek a karácsony ajándékot, és ezért. Ezért kért egy kis időt. Na, a Facebookról beszélgetünk itt a hírek előtt, hogy milyen érdekes dolgot szeretnének ők kifejleszteni, mert hogy dolgoznak egy képelemző algoritmuson, és arról beszélgettünk, hogy szűri majd ki a rendszer azokat a felhasználókat, akik ittas állapotban szeretnének fotót feltölteni, vagy ittas állapotot ábrázoló fotót szeretnének feltölteni saját magukról. Illetve ezen kis algoritmus azt sem engedné, hogy engedély nélkül posztoljanak rólunk. És próbáltuk megfejteni, hogy ez a képfelismerő algoritmus, ez hogy működik majd. És van egy hallgatónk, aki felvetett SMS-ben, nagyon jó, hogy aki például kicsi keresztbe áll a szeme. Aha. Azonnal kiszűri majd az algoritmus. Alapból olyan, mintha inna. Alapból olyan, mintha kicsit ivott volna. Aha. Alapból kiszűri az algoritmus, és azt gondolja majd, hogy ő sokat ivott, és emiatt nem teheti fel saját magát a Facebookra. Eltűnnek a matolcsi képek. Mi lesz vele, Gyuri bácsi? Gyuri bácsi Facebook oldala bedőlni látszik ebben a pillanatban. Vagy ott is tulajdonképpen, hát ott is mi van, hogy akkor kell keresned még hasonszörű embereket, igen. És egy... Nem nálad csúnyábbakat kell keresni, nem? Igen, hogy őket kitiltse, te maradhass. Tehát mi van, ha valaki grimaszol? Vagy csak profilképek kerülhetek belőle. Vagy valaki grimaszol. Hát megint a tarkó. Vagy valaki nagyon ronda, akkor az algoritmus megbánja majd azzal, hogy uram, ön részeg. Mennyire megalázik? Nem. A robot letapogatja majd az arcodat, a kis algoritmus, és azt mondja, uram, ön részeg, nem tölthet föl képet, de higgyel, hát én így nézek ki, nem vagyok részeg. És akkor megbánt majd ezzel a Facebook? Vagy csak hogy csinálják? És szemtengelyfertőlés, bocsánat, papírom van róla. Ez egy személyzeti probléma. És tényleg ezt fogja írni a Facebook, hogy te ittas vagy, ne használj? Hát, hogy? Ugye, hát ez egy érdekes dolog. Ezt nem teheti meg. De valahogy mégis akarják ezt szűrni, hogy ne posztoljál olyat, amit aha. Később megbánsz, ne tudjál te megbántani másokat. És ha pohár van a képen, vagy ital? Na? Tehát ha például, mit tudom én, olyan két ország között két oldal kapcsolatok alakulnak, és ott állnak a politikusok egy-egy pohár pezsgővel a kezükben, akkor onnantól kezdve vége? Tehát látod, hogy hosszú pesgős pohár ott van, és vagy még jó. Ne adj Isten, nyitott üveg pesgős ott van, akkor ott már semmi? Az semmi, azt nem tetted föl. Jó, de akkor a kólával se állhatsz, érted? Az most egy whisky kóla, vagy egy sima hát kóla? Hát egyébként igen. Na? Így van. Hát sokképp nem lesz, bulik. Igen, sokképp nem lesz rólad, Feri. Azon gondolkozom, hogy a kutya fáját nagyon nagy bajba leszel. Hát nekem visszafelé is törlik az összeset. Igen. Végig nézi az algoritmus a te oldaladat, hát ott neked véged lesz. Gyerekek, nem tudom. Az a bajom, hogy megint diszkriminatívnak érzem egy kicsit a dolgot, hogy mi alapján fogja azt mondani. Mert hogy ha mi mondjuk a Janival elkezdünk inni, ami ugye nem szokott előfordulni, hogy évben egyszer iszol egy valamit velem a kitelepülésen, akkor ugye egy pálinkánál már melyikünket vesz le? Hát egy pálinkánál neked még az arcidmot se rendül, Jani meg már fejre áll. Tehát, hogy akkor igaz az. De mi baja van a Facebooknak velem, hogy én iszom? Tehát mi az alap probléma? Rossz az üzenet, biztos. Tehát, hát hogy fölteszek egy képet, ahol én részeg vagyok? Igen. A házasságodon mondjuk kocintasz pezsgővel, és akkor ezt nem oszthatod meg? A boldog ifjú párt, ahogy összecsördítik két poharukat, még mindenki józan? Így van. Hát eleve már szerintem ezeknek a házassági fotóknak is rossz üzenetük. Mit mond az ember, amikor részeg? Tehát mik azok a szavak, amiket majd ez az algoritmus nem enged? Hát például azt, hogy gazdusnádra! Ezt mondjuk biztos nem, igen. Neked is egészséged. Igen. De ha hazamegyek és nagyon... Hazamellek, na például hazamellek. Hazamellek, megcsinálok. Hazamellek, megcsinálok. Ezeket sem. Ezt a Facebook úgy értelmezi, hogy én ittam, nagyon kanos vagyok, hazamegyek, el akarom kapni a feleségemet, figyelj. Tehát nem engedi posztolni, hogy én üzenek a feleségemnek, hazamegyek, úgy elkaplak? Szerintem, ha például az ismert és még élő nyelvek 80%-ában nem talál, az algoritmus egyetlen olyan szót sem, ami egyezik azzal, amit te kimondtál, már nem engedi. A magánhangzó kiesésre nagyon fog odafigyelni, ugye? Tehát az teljesen jellemző. Igen. Ugye milyenek a férfiak, amikor isznak, akkor ilyen nagyon
túlcsorgó érzelmeket mutatnak, nem? Tehát amikor egy férfi részeg, ugye van az a részeg típus, amikor ugye nagyon, nagyon boldog vagy, nagyon szeretsz mindenkit. Igen. Ugye? Tehát azokat például, azokat majd kiszűrheti. Igen, de ezeket hogy? Nem rakod föl. Tehát az, amikor, igen, nem rakod föl, de posztolsz. Amikor, de posztolni posztolsz, csak nem ez. Tehát ne, ott ne, nem az a mondat van, amikor átöröd a cimborádat, hogy fejtsük az egészet, szeretlek. Tehát hogy ezt nem írod ki. Mit írsz ki részegen? Hogy itt vagyunk, itt bulizunk? Azt írod ki, hogy Strasz-Kringlá-Dráflit haver. De a haver az jó. Igen, tehát kb. Ennyi. Igen. Azt így a Facebook tudja, hogy pontosan hol és mikor készült a kép, abból már sok mindent ki lehet szűrni. Ja, tehát hajnali 2 óra, és mondjuk a buli negyedben vagy. Hát hajnali 2 óra bent vagy a Kazinci utcában, akkor felejtsd el, akkor az egy az Facebook kész, mentes övezet lesz, ott nem posztolhat. Na, csak mondom, hogy én általában olyan 5:30 magasságában szoktam elfogyasztani a kávémat itt lent, az első kávémet a Pékségben. És ahogy nézek ki az üveg kirakaton, én rendszeresen látok ott egy magas, jó megjelenésű fiatalembert, aki már korán reggel nagyon magyaráz valakinek, és közben pedig állatlan utána tölt a kávéjának, persze. De nem értem még mindig az alapfeltétést, hogy mitől akar megóvni? Tehát miért akar engem a Facebook attól megóvni, hogy én hülyességet csináljak, és mondjuk kikezdjek valakivel? Mert félte az imázsodat. Vagy kirúgassam magam a főnökömmel, vagy beszóljak neki, vagy rendet tegyek a kollégák között, vagy bármi. Nem akarja, hogy ártsál magadnak, hogy árts a renomédnak. Na de akkor téged óv, téged véd. De ennyi erővel akkor a dohányzós képeket is vegye le, ugye? Hát akkor azt is tiltsa meg. Igen, mindent vegye le. Tehát a Zuckerberg nem iszik, és ő féltékeny azokra, akik egyébként jól... Ez a palét kicsit tette bolond. Nem iszik, nem költ, nem csak semmi. Viszont ez nagyon szimpatikus, mindig ugyanabban a pólóban van. Hát igen, az annyira szimpatikus te, hogy mindig ugyanabban a pólóban 40 éven keresztül, hogy ennél szimpatikusabb emberi vonásokat nem is tudnék fel. Van neki 15, és akkor még csak egyet húz ki. Kicsit se kényszerettől, kicsit se vetett minden nap, még 30 éven keresztül ugyanabban a pólóban. Egyszínű, ugyanaz, mint tök jó lett. De hogy mi a baj ezzel? Buli irigy? Pia irigy? Ugye? Hát ez erről szól. Hát engem semmitől nem óv de meg. Most a következő lépése az lesz, hogyha nem pulit posztolsz, hanem egy német juhászt, akkor azt leszedi, mert neki pulija van. Igen, pulija van. Ugye? Magyar puli. Magyar puli Magyarországra jött, innen vitte. Tehát most a német juhász kutyák át lesznek húzva, meg a retrieverek. De mi nem csinálják azt, amit csinál egy csomó internetes oldal, hogy mielőtt belépsz, meg kell fejteni egy ilyen 4G FC6-ot, be kell írnod, hogy lássák, hogy nem egy robot akar belépni. Az a baj, hogy a részeg ezeket megfejti. Tehát, hogy ő pont érti ezeket a szövegeket, hiszen sem értem. Egész jól látsz olyan. Be kell ütnöd 2 nagybetűt, egy számot. Pont ilyeneket ír be. 3 betűt, és akkor ha azt megfejted, akkor te, mit tudom én, nem vagy részek. Ha nem tudod megfejteni, nem tudsz belépni a saját oldaladra, akkor viszont egyértelmű része, hogy szúrjanak ki. Értelmes ötlet. Így van. Nem? Ez egy nagyon jó ötlet. Jó, dohányzós képet hogy szűri ki? Mert ott azért még tudsz olvasni. Hogy mindig mást rajzol a kezedbe. Hát és egyéb. Annyira kellemetlennek fogod érezni a képéret. Feri, miért tettél föl, mennyire? Van a kezembe, érted? Miért csinálsz ilyeneket, hogy átrajzolja majd az algoritmus? Mindig nagyon kellemetlen, mit tartasz odaéppel a szádhoz, és rá fogsz jönni, hogy nem jó dohányzós képeket feltenni a Facebookra. És egyéb még durvább tevékenységek, tehát gyakorlatilag bármilyen más, hogy tudom én, káros szenvedélyről rakasz fel képet. Nagyon sok mindent szűr, nem? Tehát mesztelen mellett se rakasz föl, mert azonnal letapogatják, és azonnal le is letapogatják tehát, hogy... a mellemet, ha fölteszem. Teszem, a tiédet nem ismeri fel a robot, tovább megy, azt mondja, ezzel nem tudok mit csinálni. Adjuk ezt. Egyébként a nem jó a magánhangzó kiesés, itt írja egy hallgató, mert ugye te is így beszélted, hogy a lengyelek kompált egy nemzeteset ki. Azt hiszlott ki valamik az egyéb nevekkel. Azt írja egy hallgató, én úgy tudom elképzelni ezt a funkciót, hogy a felhasználó ezt ki vagy bekapcsolja, attól függően, hogy érzi, ha úgy érzi, hogy veszélyes magára részegen, és szokott képeket posztolni, amit nem akar megengedni piásan. Tehát mondjuk te elmész bulizni, és ott bekapcsolod az önszűrő programot majd, aha, hogy védjen meg a te telefonod saját magadtól. Az a bajom, hogy mire odáig elérsz ehhez a szinthez, hogy már veszélyes vagy, addigra te nem fogsz kikapcsolni semmit. Tehát akkor már neked teljesen mindegy. Vagy akkor, amikor elindulsz otthonról, akkor tudom, hát, hogy ma inni fogok, akkor de már tudom, hogy ma olyat csinálok, amit holnap reggel megbánok, felhívom a főnökömet, aki nő, vagy mint ahogy küldök neki mesztelen képeket magamról, bekapcsolod, és ezáltal te ezt nem tudod elküldeni. Egyébként azt mondják, hogy már van ilyen applikáció, matek feladatokat kell megoldanod, mielőtt posztolsz vagy hívsz.
És magadat véded ezzel tulajdonképpen, hogy ne csináljál hülyeséget. Hát akkor én józanul se tehetek fel képek, hát mert biztos, hogy nem tudom őket megoldani. Ja, és hívásra is, hogy például az exet ne hívd föl hajnali 4-kor. Nem szerencsés. Igen, a régi szerelme. Ott tartszik mellette az új, ugye? Igen. Vagy esetleg akkor az exet felhívja a jelenlegi. Újnál. Igen, szóval nem szerencsés. Na, ugye arra kértük hallgatóinkat, hogy írjanak nekünk olyan SMS-eket, amiben leírják, hogy mit tettek úgy, hogy berúgtak, de most nem erre gondolunk, hogy végigfutott valaki mesztelenül egy focipályán, hanem elsősorban olyan SMS-ekre, amit másnap megbánt. Tehát felhívta tényleg az exét, és beolvasott neki, miközben az exének a párja már meg akarta verni. Posztolt magáról egy olyan képet, fölhívta a főnökét, elküldte céges buli, mert 3 éve nem kapott fizetésemelést. Tehát kifejezetten olyan SMS-eket várunk, ahol ugye az ember megbánja azt, vagy megbánta azt, amit csinált előző este. És nekem részegen nincs nagyon ilyen megbánt dolgom. Hát csak nem emlékszel rá, de kérdezd meg a barátaidat. Igen. Hogy nem kap el valamilyen nagy őszinteségi rólam, hogy felhívni, beolvasni, elmondani, le-SMS-ezni, helyre tenni. Ez úgy bennem nincs valószínű, azért már nem tudom, hol a telefonom. Ugye, van már az állapot, amikor nem értem már, hogy én hol vagyok, és ki ez a sok vadidegen ember körülöttem. Te se vagy ez nagyon, nem? Ugye el vagy ott, ahol vagy, de nem akarsz nagyon. Van az igazságosztó részeg, ugye? Aki azonnal berúg, és valaki rendet akar tenni. Mondja, de hívod, amikor még régen volt már, azóta megjavultam, tisztelt bíróság, volt olyan, hogy az akkori programigazgatóval 1 órát beszéltem telefonon, szerintem, majd oda jött a haverom, és így megfordította a készüléket a kezembe, hogy talán használd a jó oldalát. Ezek tök jó. De azt meséltem nektek, hogy a Szigeten volt olyan, hogy én felhívtam a programigazgató urat, nem a mostanit, a régit, és mondtam, hogy te nekem nem mondod meg többet, és amit se ki vagy rugva. Kirúgtad a programigazgatót? Igen, de szerintem az tök menő. De az menő. És ne hívjál vissza, tanksabdám vagyok. Érted? Ugye, ahogy tolod, ez tényleg így lehet. Így volt, ez volt délután, mert már délután belekavarodtunk egy ilyen hosszas beszélgetésbe. Te ott voltál, Zsül, akkor a kitelepülésem? Nagyon jó. És akkor én már délutánra megalakultam, és őszintességi rohamon volt. Fölhívtam, mondtam, hogy ki vagy rúgva, ne hívogassál egyébként se, és én sem megyek be holnap dolgozni. Tehát ketten vagyunk munkanélküliek, és ez volt, hogy szegény hívogatott, és már a vezérigazgató hívott meg. Hogy ne csinálj. Mindenki, és én csak fölvettem, megmondtam, koncerten vagyok, de zavarjál! Körülbelül így, és akkor másnap reggel tudatosult. Hogy mit tettél? Hogy mit tettem. Atya Isten. Hogy nem volt, illetve tehát alapja megvolt, azt tényleg így is gondoltam, amit akkor elmondtam, de hát nem így kellett volna, úgyhogy bementem, először a vezérigazgató úr mondta, hogy akkor legyek kedves hozzá menni, majd utána a többit, ha még van miről beszélgetnünk. Akkor a többit intézhetem. Atya Isten, az kemény, de ez jó egyébként. Szóval, hogy ez legalább egyszer ennek az ember életében meg kell történnie. Igen, és így, hogy emlékszem is rá, így csodaszép. Igen. Írtam egy SMS-t az asszonynak részegen, hogy hazamegyek, és olyat csinálunk, hogy megőrülsz a gyönyörtől, blablabla. Bla, bla. Másnap megnéztem, és Anna helyett anyának lett elküld. Azért ez elég kell. Ez jó. Amikor, hogy van? Tehát a saját Anna, fiattal anya. Jön egy SMS, igen, hogy igen, hazamegyek, hogy olyat kapsz. Te úgy elkapod, Jézus Isten, a szomszédok is rágyújtanak, és anyád olvassad. Azért az elég kemény. Az elég kemény, igen. A főnökömnek küldtem hajnali 2-kor nagyon részegen egy SMS, hogy 5 perce van, hogy odaérjen hozzám, és nagyon megcsinálja. Mindenre nem emlékezem, másnap bementem dolgozni. És fiú vagy? Nem írta alá, sajnos nem írta alá, igen, hogy igen, hogy ki milyen, mi volt a nem leosztás, ez hogy történt, igen. Céges buli után Ben Hurnak éreztem magam, fölpattantam egy szoborra, egy lóra, és több kilométert vágkáztam rajta. Másnap járni se tudtam, hatalmas volt, írja nekünk egy hallgató. Na jó, szóval várunk akkor még SMS-eket, mert többen küldtetek olyat, amikor nem valamit megbántatok, csak hogy tényleg mit a mesztelen rohangáltatok, nem erről van szó. Másnap, amikor tényleg nagyon-nagyon kellemetlen volt, jó? Olyan SMS-eket küldjetek, hogy ki mi csinált már. Részegen 3 perc van pontosan, 9:30, jövünk mindjárt az SMS-ekkel. Morning Show. Morning Show. A Klassz FM-en. 9:30 múlt pontosan 3 perccel. Hát gyerekek, igen. Van sztori. Szemezgetni kell az SMS-ekből.
Engem a főnököm vitt haza céges buliból kocsival, mert nem ivott, én viszont igen, elég sokat ütközben hazafelé megkérdezem, nincs kedved elkapni? Röhögött, majd mondta, hogy most nem használná ki a helyzetet, inkább felhív másnap. Kaptuk ezt is SMS-ben. Karácsonyi bulin spiccesen megfogtam a főnöknő mellét. Szél az is szép, és megcsókoltam, másnap behívott és kérdőre vont. Hogy miért csak ennyi? Igen, hogy miért álltál meg fél úton. Igen, mai napig a szeretője vagyok, ez Gábor küldte egyébként. Levideóztam az akkori főnökömet egy striptease bárban, ahogy táncol a színpadon a táncos lány mellett, gondoltam, hát ha később hasznos lesz a videó. Kristóf küldte nekünk, nem bántam meg. Igen. Benni csak annyit ér, én lefeküdtem valakivel, akivel nem kellett volna. Hát, ennyi. Igen. Van, aki annyit ír aláírás nélkül, annyira kellemetlen volt, hogy inkább el sem mondom. Igen. Az én párom megígérte részegen, hogy kapok új telefont, másnap letagadta. Az is milyen szép azért. Nem? Közben gyorsan egy friss közlekedés, ami ebben a pillanatban jött. A Könyves Kálmán körúton a villamos kisiklott a Lurdinál, keresztbe áll a Népliget felé az úton. Már itt a darus kocsi, amivel emelik vissza, de hatalmas dugó van. Ezt kaptuk, gyorsan el akartam mondani. Hát ha valaki, igen, arra felé jár. Szóval, hát igen, érdekes esmesek vannak. Nagyon sokat kapunk, én nem is tudtam, van ilyen oldal, multiel.hu, ezt ismeritek? Bizony. Ez valami elképesztő. Ide feltöltheted a saját sztoridat? Sajátod vagy haverod sztoriát, amit te SMS-t kaptál például az elmúlt éjjel valakitől, és akkor azt megoszthatod a nagy közönséggel. Tanulási célból van az oldal. Na, itt van a menekülési út, azok, akik a Facebookon nem tudják majd kiélni ilyen irányú szenvedélyeiket. Igen, de itt kép nincs. Hát majd bővítik. Bővítik majd a repertoár. Igen. Belvárosi gyroszosban belekapaszkodtam a tányértartó polcba, magammal rántottam, 40 tányér tört össze, majd próbáltam dagadni, hogy nem én volt. Sehol senki környékeden. Két hónapig az utcában nem mertem bemenni, ezt Dani küldte nekünk, köszönjük szépen. Jó, a többi sztorit nem tudom bevállalni, tehát hogy azok szörnyű. Szörnyű, mi lesz itt a Facebookolókkal, nem tudom, de hogy ezek szörnyű SMS-ek, tehát, illetve nem viccesek, csak nem feltétlen adásképesek egyébként. Na jól van. Ahhoz a közlekedés infóhoz, amit az előbb Balázs mondott, de nagyon fontos, hogy a BKK ebben a percben tett fel egy kis fontos információt, mégpedig azt, hogy pótlóbusz közlekedik az egyes villamos helyett a Közvágó híd és a Népliget metró megálló között. Illetve azt mondja, hogy ezek a pótlóbuszok nem érintik a Mester utca, Könyves Kálmán körút és a Ferencváros vasútállomás és Albert Flórián út megállót. Nagyon jó. Erre számítsanak, akik arra mennek. Jól van, mutatjuk a nap legjobb pillanatait, miről is beszélgettünk. Ugye beszéltünk kora reggel arról a típusú gyerekről, aki terrorizálja az osztálytársait, ovistársait, mert hogy van egy konkrét eset, ugye a Sándor Falvai Általános Iskolában, ahol egy 8 éves kisfiú verekedik, lop társait, megalázza, folytogatja, és egyéb hihetetlen dolgokat csinál. És arról beszélgettünk, rengeteg hozzászólás jött egyébként, hogy mit tud az ember szülőként csinálni, ha egy hasonló típusú gyereke jár az óvodai csoportba, az iskolai osztályba, szülővel beszélsz, gyerekkel beszélsz, mindkettővel beszélsz, esetleg az igazgatónővel beszélsz, és kiderülsz, hogy hallgatóink nagy többsége hasonló helyzetben jár, mindenhol van legalább egy hasonló renitens gyerek, akit meg kéne valakinek szabályozni, de senki nem teszi meg. Jó esetben nem a tied. Igen. A igen. Igen. Ugye, és ez egy kellemetlen helyzet, hogy az ember mit tud csinálni, hogy a gyerekét megvédje, de mégis azért ne vegye ki a másik szülő kezéből az irányítást, de valahogy kiálljon a saját gyereke mellett. Erről beszélgettünk, nagyon sok hallgatói hozzászólás jött, valamint összehasonlítottuk Beyoncé dalát Mocura Mónikájéval. Mert hogy... Micura. Azt akartam mondani, azt akartam, csak igen, letiltotta igen. A Facebook, vakó ahogy hiszek, mondtad, tudod? Vakó hiszek Annának, aki úgy beírta nekem a Mocurát, mint a húzat. Juli? Köszi, Anna. Kivarúgál, Juli, jó, mondd meg neki. Szóval, hogy Mónika, aki énekel, beperelte Beyoncé-t. És meghallgattuk a két dalt, hogy van-e egyezés. Igen, hát mi nem nagyon éreztük ezt az egyezést. Te nem érezted, de mi Mónika, a bíróságra. Mónika fantasztikus énekesnő. Az igaz. Az biztos, igen. Igaz. Kiválóan énekel, de mi Ferivel perelünk. Igen, én pedig surkolok meg. Amikor gazdagok leszünk. Igen, teljesen egyértelmű. Na, erről beszélgettünk ma reggel, és ezeket a pillanatokat most újra megmutatjuk. 10 perc múlva pontosan 10 óra, jó reggelt kívánunk. Mindenkinek itt vagyunk. Egy jó kis dal után. De szép. Micsoda kis David Guetta dal, így van. Igen.
Csabi, hello, jó reggelt! Jó reggelt, szevasztok! Hello, mi újság van? Hát kicsit féltem attól, hogy majd tőlem is megkérdezitek, hogy... Nem mesélj, Csabi, ne. Az az igazság, hogy én nem emlékszem semmire, ha követtem is el. Ha már egyszer belekezdtem, akkor valószínűleg annyira megalakultam, hogy semmi. És abban bizony, hogy más sem emlékszik. Eddig még nem jöttek történetekkel, hogy te emlékszel arra? De az a baj, hogy innentől kezdve most, hogy ezt elmondtam, bárki jöhet bármivel. Figyelj, emlékszel, hogy múltkor adtam 100 000-et csak úgy kölcsön. Tényleg? És azóta se akarod visszaadni, és úgy csinálsz, mintha nem tudnál róla. De egyetlen egy nagyon-nagyon csúnya éjszakám volt, ami megmaradt. Még annak idején, mikor a Halálom Ájra megjelent 93-ban, akkor az E-klubban csináltak egy ilyen estét, ahol az volt a jelszó, hogy Halálom Ájra. És hát természetesen nekem ott kellett állnom a színpadon. De nem zenélni kellett, hanem boroskóla ivó verseny, meg ilyen valóságok voltak. És konkrétan 4 kézláb mentem haza, erre emlékszem. Arra is emlékszem, hogy akkor küzdöttem egy szemölcsel a térdemen, hogy azt hogy tüntessem el, és másnapra nem hazaér. Volt. Hazaér. Nem volt. Jó. Tehát kész, megszűnt. Hát tessék. Milyen jó kis gyógymód. Hát ajánlom. Hát igen, tyúk szemre. Nem, hát ciki lett volna. Tehát, igen, halál a májra, aztán elnézést, nem kész vagyok, én már nem szeretnék egy többet. Köszönöm, nem szépen. Kérek, igen. És a többi ez ilyen jótékony homályba merült? Nem is emlékszem, hogy valahol ittam-e. Nem is volt semmilyen sztori, mi? ezért jó hasonló hívású akar bulizni, mert ők sem emlékeznek semmire. De se, olyan, mintha meg se történt volna. Hát tudod, neked nincsenek barátom, én mindig csak egyedül iszom. Az is kemény, amit Gábor ír, hogy feleségem volt főnöke, részegen éjjel 20 percen keresztül telefonon szerelmet vallott neki. Felejthetetlen élmény volt, másnap csak annyit üzent, sajnálom. Azért az is kemény, legalább. Fekszel a feleséged mellett, és véghallgatod, hogy van félbolond, 20 percen keresztül szerelmet vall neki. Éjjel fél egykor, nem? Sajnálom. És másnap ér az üzenet, sajnálom, igen. Na jól van, hívjuk a naphallgatóját. Megnézzük, hogy mondja el, hogy morning show. Nem mondja. Hát. Morning show. Mondja. Hello. Hello, hello, sziasztok. Csáó, nem számítottál ránk, gondolom? Nem igaz. Nem, hogy hívnak? Attila. Attila, helyileg hol vagy, merre vagy? Ajkán éppen dolgozom. Dolgozol, igen. Na, hát azt írtad nekünk, ugye az utolsó órában az volt a témánk, hogy ki mi olyat csinált már kicsit illumináltabb állapotban, amit nagyon megbánt. Te írtad nekünk azt a helyes SMS-t, hogy írtál egy SMS-t az asszonykádnak részegen, hogy hazamegyek, igen, és igen, olyat csinálunk, hogy megőrülsz a gyűnyörtől, blabla. Másnap megnézted, és az Anna helyett az anyának lett elküldve. Mit szólt a mama? Hát már hozzászokott az ilyen durva dolgokat. Nem írt vissza valamit? Semmit? Aznap éjszaka, vagy nem, másnap nem, reggel? Nem. Nem? Uh-huh. De mert ez a sokadik volt, amit félreküldtél? Harmadik kb. Uh-huh. Ez azért jó, mert az anyák azért megbocsájtóbbak. Tehát ha valami olyasmit szerettél volna elküldeni a feleségednek, amit aztán másnap nagyon megbántál volna, akkor anyukád valószínűleg így is, vagy úgy is jótékony homályba borította volna az egész történetet. Igen, de azért ez kell, hogy anyádéjeket, akkor kap egy esemény, és hazamegyek, úgy elkaplak, hogy járni nem fogsz utni. Azért az nagyon kemény. Jól van, te vagy a naphallgatója. Ezzel az SMS-sel, és egy szép ajándékcsomagot adnánk neked, ha elfogadod, jó? Persze, köszönöm szépen. Örülsz neki? Régóta szerettél volna? Igen, nagyon. Nagyon, jól van, oké, azt szeretjük hallani. Küldjük neked, jó? Kellemes ünnepeket. Köszi szépen, nektek is hello. Na, Csabikám, mondj valami jót, milyen zenét lesznek? Folytatódik a Klassz Karácsony játék, először ezt szeretném elmondani, és ma nagyon-nagyon kell figyelni, mert minden órában más nyeremény van. Minden órában 2 darab éjszakát lehet nyerni 2 főre, különböző szállodákba, hogy mikor, hova lehet elmenni. Azt fogjuk majd szépen így a dolog között elmondani, csak mondok néhány példát. Sopronba, Mezőkövesdre, Mórahalomba, az ország első illatos szállodájába, tehát ezekben vannak ilyen... Illatos szálloda? Van már ilyen is. Wow. Helyen. Nem illatos, hanem illatszálloda. Ja, illatszálloda. Aha. Majd mondom, amikor ide kerülünk, tehát ide eljutunk, akkor majd figyelj nagyon, füle, és akkor megtudod, hogy ez pontosan mit jelent. Jó, de ezt meséld el holnap nekünk, mi ez az illatszálloda. Jó. Hát nem teszteltem még le, még csak a nyeremény előtt vagyunk. De abba mindjárt... Csaba itt szólítja fel a szálloda tulajdonosait, hogy várja a meghívást. Egyrészt, másrészt meg az ismerőseimet, hogy nyerjék meg, és engem vigyenek magukkal. Ez menő. De és közben van Republik.
Hát figyelj, ha van republika, akkor hát én, ha nem lenne, én nem örülnék. Egyébként is kevés republikot játszunk, de ha most ma lesz, és van republika, akkor az jó. Sejtettem, hogy lecsaptok. Van republik, így mondják helyesen. És az az érdekes, hogy csapatban, hogy ők ilyen gimnáziumi zenekarként alakultak meg, és honnan tudták ezt mondjuk 11-12 évvel ezelőtt, hogy ideig eljutnak, hogy még Magyarországon is fognak koncertezni. Jönnek. Jövő nyáron. Jól van. És okay. Van egy új daluk, az I Lived, ezt hozom. Meghallgatjuk. Csabi, jön a kívánságműsor, 555-55-00, ez a telefonszáma, valaki szeretne dalt kérni, mi pedig jövünk holnap 6 órakor. Lehet a morningshow.hu-n szavazni a dalokra, így jövő héten kedden, ugye a retro napra, és a fotópályázat. Így van, így készültök ki ti címmel. 50.000 forintért. Nézzétek meg a fotókat, töltsetek fel újakat, és nevessetek sokat. Mi pedig jövünk holnap 6-kor. Szevasztok! Sziasztok! Ciao. Hölgyeim és uraim! Ez volt a műsor, amelyre az ország ébredt. Ez volt mára a Morning Show. Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsor.